Premier League, 6. évad, 4. rész, már megint tönkretett egy rangadót a Beszari Arteta, ledőlt a csatárdominó, Isak a Liverpoolban, volt Emade és vissza a Newcastle-ben, de mindenki boldog lehet. A Manchester City pedig 3-ból 2 meccset is elbukott, ez Pep Guardiola pályafutásának a legrosszabb bajnoki kezdése, erről is szó lesz majd a mai adásban, amelyet továbbra is a Premier League hivatalos söre, azaz a Guinness támogat, és akikkel ezt továbbra is meg fogjuk beszélni részleteiben menően, az nem más, mint a bejáratkészítő Ready to Make an Entrance Sós Márk. Hello! A legjobb riporter Vályi Bence. Hello! És a legjobb műsorvezető. Jaj, de szép. Igen, ez fel volt építve. Na, üdvözlünk mindenkit óriási szeretettel. Hát mozgalmas hétvége áll mögöttünk is, személyesen, ezt láthattátok minden egyes közösségi felületünkön, meg itt a YouTube csatornánkon is, majd hogyha rátérünk itt a Liverpool-Arsenal mérkőzésre, lehet, hogy még elárulunk ezzel kapcsolatban néhány kulisszatitkot. Lehet fogunk még erről beszélni néhányszor. Igen, következő 3 tudjátok, évben. volt az a Beregi Pisti interjú, amit ritkább idéztünk viszonylag az elmúlt Szoboszlai interjú se volt, meg az Iraola interjúk a Bencétől. Azokat most már kipattintotta ez a mostani Szoboszlai interjú. Igen, az felülmúlta, úgyhogy erről mindenképpen fogunk beszélni, meg hát véget ért az átigazolási időszak itt tegnap este, mert hogy ezt most kedd este nézhetitek, ugye megcseréltük most az Europa League-nek, meg a Premier League-nek a publikálási időpontját, pont az átigazolási időszak miatt, hogy kicsit több időnk legyen feldolgozni mindazt a rengeteg eseményt, amit az utolsó napon történt, úgyhogy az majd szerdán fog megjelenni, csütörtökön pedig jön a Premier League-nek az extra, ahol szintén az utolsó napokban, egy hétben végigmenő igazolásokról fogunk beszélni, meg majd a válogatott szünetben listákat fogunk állítani, rangsorolni fogjuk a legjobban igazoló csapatokat, úgyhogy akkor is érdemes majd velünk tartani. És ha már itt vagytok, akkor lájkoljátok a videót, ha tetszik, légy szíves, iratkozzatok fel, hogy kapjatok értesítést a következőkről, és a premierleague.hu érjétek el a Pete által említett adásokat, tehát holnap beszélünk európai átigazolásokról, holnap után igen, akkor a Premier League átigazolásairól, de mai nap is igazából az Isak transferről, a Volt Emade transferről. Annyi van. Nagyon rengeteg csatár dominóról, azt most fogunk beszélni, és a City Brighton kérdésekről. Guardiola megbukott, ezt az előfizetőinek áruljuk el. Természetesen igen. Na de van egy adósságunk, mielőtt itt belevágunk akár a Tourette percekbe, akár a forró rakásokba, ugyanis múlt héten kértem, hogyha már előkerültek Marinakis úr kapcsán azok a lények, amikkel gyerekkoratokban ijeszgettek benneteket. Hát én meglepődtem. Egyrészt magamon, hogy elfelejtettem olyan teljesen egyértelmű dolgot, mint például a részfaszú bagoly, ami nem tudom, hogy nem jutott eszemben, pedig... Ez gyerekeknek bemondott részfaszú bagoly? Abszolút, persze. Szerintem van olyan család, ahol ez nem probléma. Jó. De konzerv vagyok, nagyon. De amikor én még egyáltalán nem hallottam, ugye itt a Babaszkán, Mókáron, Sábeckin, gyerekszedőn túl, amit írtatok, az a bakurász, jó neve van, soha nem hallottam még, az én körömben senkit nem ijeszgettek félnék tőle, ilyesőre. A másik az nem annyira félmetes, itt amíg inkább ilyen aranyos dolgot képzelnék el, de az a pamagács. Hát, hogy azt így simogatnám, tehát az úgy annyira nem félek tőle, de amitől viszont nagyon félnék, hát, az hogy ő simogatna téged. Hol? Na. Mehetünk tovább. Mitől félnél? A nem helyemen? Nem. És a rupunyó. Na az is ilyen boszorkány. Az kicsit ilyen... Rupunyó. Jön érted a rupunyó. Nem kellemetlen. Ez tényleg ilyen boszorkány, ilyen hosszú orral ott valami repül, valami repül. Mindig, amikor felvesszük a főműsort, és elkezdjük itt az ingyenes részét, akkor azon szoktam gondolkodni, hogy elképesztő mennyiségben nő folyamatosan a YouTube csatornánk, amiért nagyon hálásak vagyunk. Hát most is az elmúlt 3 napban jött valami majdnem 200 új feliratkozó. És ilyenkor el szoktam gondolkodni, miközben itt ülök, hogy aki mondjuk először találja meg ezt a műsort, annak mindjárt beleordibáljuk az arcába, hogy Pina! A Tourette percek meg után. A részfaszú bagoly és a rupunyó után. És így teljesen indokolatlanul elkezdünk beszélni a részfaszú bagolyról, és ezt követően, amikor majd elkezdjük a valódi tartalmi részét az egésznek, a felvezetőt követően, akkor meg utána elő fogjuk venni a mágnestáblát, és akkor beszélünk arról, hogy mi volt a különbség a Liverpoolnak a labda nélküli játékában az első, meg a második félidőben, és hogy teljesen szürreális ez a műsor, és ez tényleg az, hogy vagy valakit 2 perc után úgy elvadítunk, hogy soha többet nem kapcsolja be Tánkódok a leírásban sem. Igen, vagy rájön, segítenek, ha nem tetszik ez a rész. Hogy ez egy olyan egyedi és romantikus élmény, amit egyszerűen muszáj az életében tartania.
Jó. Reméljük a második. Reméljük. Na hát ezekkel voltunk adósok. Köszönjük szépen, akik beírták ezeket a fantasztikus rémségeket, és akkor, amit már Bence Volt egy, amit mondtál, amit én is hallottam. Melyik? Pomogács. Nem. Egyébként, amit nem mondtam még, és teljesen egyetem, az a mumus. Na, azt én is hallottam. Tehát a mumussal... Az a klasszikus. Igen, mumus. jó. Okay. Csak hogy ezek alternatívák voltak a mumusra. Csak az, hogy azoknak a nézőknek és hallgatóknak, akik abból a világrészből érkeznek, ahol én éltem és felnőttem, egyiket se ismertem, a mumus megvolt. Na jó, akkor hangoljatok be. Na, nyár lesz szépen. Bocsánat. Azt a kurva. Aj! Tourette percek! Pina! Nice. Jó, menjünk. Ez jó, úgy jó irányba megyünk az idei szezonban, mert egyre kellemetlenebbek ezek az éneklések, és ennek az a lényege, hogy ilyen nagyon cringe legyen, mint hogyha egy ilyen... Mert egyre jobban énekeltek, úgyhogy nekem be kell hoznom valami kellemetlenséget bele. Mikor még iskolában jártam, amikor volt egy énektanárunk, aki ugye azzal próbált mindenkit becsábítgatni az énekkarba, mindenkinek előadta, hogy milyen jó hangja van. Egyébként nem volt, ezt velem is megpróbálta, én önkritikusan álltam a saját képességeimhez. Hát ugye ezek az emberek voltak, akik utána a Megasztárban, meg különböző ilyen tehetségkutató műsorokban feltűntek, és akkor az első, nem tudom, 5 adásban rajtuk lehetett nevetni, hát ilyen dolgok visznek erre embereket. Na de milyen dolgok visznek arra embereket, mint amit Ruben Amorimmal történik. Ugyanis, amikor a Manchester United szurkolói ránéztek a naptárra, és meglátták, hogy az előző héten egy hétközi Grimsby Town elleni ligakupa meccsel hangolódhatnak a Burnley elleni bajnokira, sokan bizakodhattak, hogy végre. Itt az alkalom egy kis önbizalomnövelésre, ebből lett az, hogy a United kiesett a negyedosztályú ellenféllel szemben. Amorim egy estén lett mém, és kapott majdnem idegösszeroppanást a kispad mellett, a Grimsby kapusa pedig elmondhatta a meccs utáni interjújában, hogy félig azért szomorú, mert ő egyébként United szurkoló. Ouch. Hát igen, a végén mindenki szomorú volt. Senki nem örülhetett. Viccelődtek ezzel, hogy igazából beengedett 9 vagy 10-11-est, és a Unitednek így sem sikerült tovább jutnia. Pim kapus mindent megpróbált, hogy a szeretett csapata jusson tovább ebből a kupasorozatban, de hát ez sem sikerült. Rémületesen rossz élmény volt. Én megnéztem ezt a meccset, láttam, hogy a Seskó kezd, mondom, hát ez nagyon jó, gyerekek. Végre egy picit bele lehet tekinteni abba, hogy az Amorim mit szeretne csinálni a Seskóval, meg hogy hogyan bontanak le egy egyértelműen hozzájuk képest gyengébb ellenfelet. Hát ehhez képest a Grimsby az első fél időben konkrétan nem engedte a saját kapujától eljutni az ellenfél kapujáig a Manchester United-et. Olyan problémák voltak a labdakihozatalokkal, amikor kiment emberig a Grimsby, hogy mint hogyha nem 3 osztály vagy 4 osztály lenne a két csapat között. Rendkívül kellemetlen volt az egész, az Onana az potyázott gyakorlatilag 2 gólt, le is váltották őt végül a deadline day-en valószínűleg, és utána jött a 11-es párharc, az Amorim nem merte végignézni az egészet, ott erről beszéltünk is tegnap még kint Angliában, hogy láttunk mindannyian egy posztot, ahol írta valaki, hogy neki volt már pánikrohamja, és az, amit látott szerencsétlen Ruben Amorimon azokban a percekben ott a 11-es párharc környékén, az konkrétan arra emlékeztette, mint amikor neki volt. Igen, szerintem, tehát, hogy valószínűleg nem ez történt. Én remélem, hogy nem ez történt alapvetően. Szerintem. De biztos, hogy valamilyen sokkos állapot inkább volt. Sokkos állapotban volt szerintem Amorim, és hát ugye a másik a mém, ami ugye kikerült belőle, hogy ott a mágnestáblánál próbálja rakosgatni ott a bábukat. És végig egyébként ugyanúgy 3-4-3-ban a végén is a csapata. Ez volt szerintem a vicces része benne. És inkább csak ez az egészben, hogy ugyanezen az előző fordulóban Thomas Frank a City ellen ugyanúgy a mágnestáblán mutogatta a saját csapatának, mi történik, és nyertek 2-0, akkor senki nem csinál belőle DJ pultot a mágnestáblájában, mint ugye a szegény Amorimnak. Én azt gondolom, hogy itt most Amorim egyrészt valószínűleg azért került sokkos állapotban, mert tényleg ez amikor 4 osztályban közötted, és még itt se jön ki a különbség, hogy jobbak vagytok, ez valószínűleg még számára is egy akkora sok volt, hogy nem nagyon hitte el. És egészen borzasztóan reagált. Tehát azért Amorimot szerintem a kommunikáció... Amorim. Én mindig dicsértük Amorimnak a kommunikációt, vagy sokszor dicsértük. Azért ez, amikor itt már az összecsúszás, a meccs utáni interjúja, az valami, az a teljes, az, amikor azt gondolod, hogy jó, igazából ő ma este fel fogja hívni a Sir Jim Ratcliffe-et, és azt mondja, hogy köszönöm szépen, nekem ennyi volt, nem kell. Mondta is, hogy ebben az állapotban volt. Igen, és a következő sajtótájékoztatón elmondta, hogy néha utálom a játékosokat, néha szeretem a játékosokat. Néha azonnal le akarok mondani, néha itt akarok maradni még 20 évig. Hát ezek már nem a legjobb jelek, tehát Ruben ennyire ne legyen őszinte, és valószínűleg
amilyen rosszul nézett ki ott a hét közben, utána valamiből építkezni kellett, és el kellett valamit mondani, ott már azért jobban nézett ki a hétvégi felvezetésen, de alapvetően ez így borzasztóan, minden borzasztó volt a United-a kapcsolatban, és az, hogy egy négyedosztályú ellenfél, mert kimegy emberig, erre nem tud mit lépni a Manchester United, azért az óriási probléma. Tényleg nagyon nagy bajok vannak egyes játékelemekkel, mert a Burnley ellen is az első 25 perc az például szerintem nagyon fasza volt. Nyilván az is egy sokkal gyengébb ellenfél ellen, de elképesztő energikus volt a Manchester United, meg abból voltak helyzetek, amiből valószínűleg az Amorim szeretné, hogy helyzetek alakuljanak ki, és utána a második félidőben, miután már megvolt az előny, a Burnley elkezdett visszajönni, össze-vissza ilyen pingpong meccsé változott, a United megint feleslegesen, túlságosan direkt volt, és utána a végén már megint csak jött az, mint ami a Grimsby ellen is, hogy a középhátvédek érkeznek fel a 16-oson belőle, becseréljük az összes támadót, meg csatárt a kispadról, és akkor nyomjuk befelé a labdát, aztán valahogy valami lesz belőle. És Harry Maguire jött és megmentette. Igen, és a Maguire az még el fogja ezt játszani szerintem néhányszor a Manchester Unitedben, mert nagyon fasz ezekben a pillanatokban, és akkor utána azt is ezzel a nyögvenyelős Bruno Fernandes 11-essel sikerült megnyerni, ahol én azt hittem, hogy ő is ott fog összeomlani a pályán annál a rugásnál, mert rajta is az előző kihagyott 11-essel, meg hogy mennyire gáz a helyzet, biztos, hogy elképesztő nyomás volt, úgyhogy most a válogatott szünet egy picit legalább meg fogja nyugtatni a dolgokat. Annyiban, hogy ugye nincsenek meccsek, ezért nem lehet arról beszélni, hogy nem megy a játék, de meg azért ez egyelőre kurvára nem biztató. Az, hogy a Burnley-vel mondjuk egy döntetlen lett volna, akkor itt azért nem tudom, mi történne éppen ebben a válogatott szünetben. Megint lángolna az Old Trafford. Igen, most nagyon sokat segített szerintem az a 97. perces 11-es. Ugye voltunk kint Liverpoolban, sokatokkal találkoztunk, akik nézők is, azt gondolom most itt, és mondtátok, hogy a Manchester meccsen voltatok előző nap, és onnan jöttetek át Liverpoolba, és ott néztetek meg, és akkor hát jobb volt a meccs, hogy nagyon sok gól volt, mondjuk nem volt jó a minősége a mérkőzésnek. Igen, azt gondoltam, hogy ez így nem úgy nézett ki, mint a Liverpool Arsenal, ott más problémák voltak, de így azt gondolom, hogy tényleg ez a Unitednál óriási bajok vannak, és az Amorim egyelőre semmilyen megoldást nem jutott. És nem látom, hogy mi fog jönni. Egyszerűen nem látom, hogy miért lesz jobb. Igen, amikor a Grimsby Town ellen is ugye ez az ominózus mágnestáblázós mém, ott ugye nyilván önmagában az nem a baj, hogy valaki mágnestáblázik, mert tényleg edzők folyamatosan csinálják, mérkőzések gyorsan közben ugye vizualizálnod kell, mi történik a pályán. Persze. Egyrészt, ahol mi ültünk például a stadionban, ezt beszéltük az Anfielden, hogy tök jó helyen voltunk, mert már voltunk a 15. sorban, már elég magasan voltunk, hogy átlássuk a pályát, de nem nagyon magasan ahhoz, hogy érezd is olyannak a lüktetését a pályának. Rohadt jó volt, tényleg, tökéletes helyen ültünk. De ők lennülnek a 0. sorban, ugye? Ott konkrétan egy szinten vagy, és valamennyire sokkal egyszerűbb vizualizálnod saját magadnak is, hogy is állunk föl, meg mi történik, hogy láss, hogy hol vannak a hibák, és meg tud mutatni a játékosan gyorsan. Hát csak ugye rávilágított erre teljes kétségbeesésre, hogy itt a Grimsby Town ellen kellett tologatni a kis bábukat, meg a megoldások hiányára, amikor ott már teljesen mindegy, de ez az Amorimnak ugye a nagy mondása, hogy veszíthetünk, de mindig tartanunk kell a pozíciókat. És amikor ezeket a pozíciókat mondjuk a Mason Mount tartja a baloldali szárnyvédő pozícióban, akkor azért így azt mondom, hogy lehet, hogy egy kicsit ennél rugalmasabbnak kellene lenni ahhoz, hogy ezzel a csapattal sikereket lehessen elérni, de hát Amorimban látszódik, hogy nincs meg ez a szándék, és ahogy itt most a sajtó kezeli egyébként, és ezen nem segít például az ilyen nagyon őszinte nyilatkozat, amit megint adott akár a mérkőzés után, ez a dead man walking effektus, mert például most a Burnley mérkőzés után is nyilván mindenre reflektálva az Atleticán már megjelent egy komplett cikk arról, ami csak is kizárólag arról szólt, hogy a Ruben Amorim az mit csinált a kispad mellett, mikor ment le a kispad mellé, hogy ült a 11-esnél, hogyan tette zsebre a kezét, hogy akkor nem ő szólt a csedéknek, hogy jöjjenek be, hanem az Andreas Georgsonnak szólt, hogy akkor, vagy Andreas Georgsonnak valamelyik, már ugye a Tottenhamnél van, valamelyik segédedzőnek szólt, hogy akkor menjenek oda, és akkor hívják ide, de hogy ezek ilyen javarészt teljesen olyan szinten irreleváns dolgok, amikre senki az ég egyatt a világon nem figyelne, hogyha ez a Manchester United a pályán egy kicsikét jobban néz neki, és az a baj, most már lassan majd egy éve nézzük ugyanezt, és ugyanazokat a problémákat, és rendelkezésére állt egy nyár, és ugyanabba szaladunk bele, és persze itt bele lehet menni abba, hogy akkor az igazolások például a középpályára mennyire nem érkeztek meg. Ezek bele is fogunk majd menni, mert például a válogatott szünet után közvetlenül egy Manchester City elleni rangadójuk jön, és majd itt a harmadik témánál a Manchester Cityről is lesz szó, hogy ott sincsen minden rendben, ott majd bele lehet menni a szakmázásba, csak Amorim már tényleg belecsúszott abba, hogy ez a kegyelmi időszak, akkor te megérkezel,
új ember vagy szezon közben, és akkor megadjuk neked azt, hogy jó, neked idő kell, és akkor ezek az eredmények még nem rajtad múlnak. Most már egyértelműen rajta van a nyomás, hogy neki kell valamit kezdeni ezzel a csapattal. És elfáradtak a szurkolók, elfáradt a média most már ebbe. Tehát már nincs az a védekezés, mint volt bárkinél is, hogy akkor igazából ez egy fiatal, feltörekvő edző, jó lesz ide a Unitedba. És megint különben, majd az átigazolásokról beszélünk, hogy megint a United milyen posztokra hozott játékosokat, egészen elképesztő. Ugyanoda, mint ahova az elmúlt 5 évben folyamatosan. Én most jelenleg egy ilyen tartózkodó, visszafogott állásponton vagyok a Manchester United és Amorimmal kapcsolatban. Én egyre szomorúbb vagyok. Ugye amikor őt kinevezték, akkor beszéltünk arról, és ez tényleg így van, tehát hogy ezt nem a légből találtuk ki, hogy ő... Nem a légből találtuk ki? Igen, nem a légből találtuk ki, a légből mondtuk be, és mondtam be, hogy a Sportingban azzal kapcsolatban, hogy egyes posztokon milyen profilú játékosok voltak számára elérhetőek, abban ő rendkívül rugalmas volt, és nagyon sokféleképpen rakta össze a csapatát. Most is a Mount védőként. Jó, én ezt komolyan mondom, a Pete már csak trollkodik, mert most van még egy csapat, ami még az ő vereségükhöz képest is sokkal rosszabb állapotban van ezen a hétvégén, úgyhogy így legalább be lehet törölni a Unitedbe a lábát. Jó, mennek a készúrások, bravo. Szóval... Nem cserélnék, tehát én jó vagyok itt. Azt elhiszem. Az igen, ezt gondoltuk. Az a lényeg, hogy ehhez képest tényleg azt látjuk, hogy gyakorlatilag semmi nem változik, és ugyanúgy föllép a középső középhátvéd akkor is, hogyha éppen azon a meccsen semmi értelme nincsen. Ugyanúgy nagyon hamar visszaszorulnak egyes meccseken az ötvédős blokkba, és teljesen elveszítik a pálya közepét. Folyamatosan ugyanaz ismétlődik meg, és tényleg nem önmagában csak az ötvédős vagy háromvédős formációban van a gond, mert a játéknak különböző fázisaiban ez teljesen máshogy is nézhet ki. Azzal van a baj, hogy ahhoz képest, ami nem működött az elmúlt hónapokban, ez a különböző játékfázisokban nem néz ki máshogy. Szerintem térjünk a következőnkre, mert ez a túl perce vagyunk, és már nagyon régen. No, hát akkor West Ham percek. A Liga kupából a West Ham is kiesett, a Wolverhampton ütötte ki őket, a vereséget pedig olyan jól viselte mindenki, hogy a csapatkapitány Gerard Bowent a lefújás után vissza kellett fogni, mert elindult összeakaszkodni egy szurkolóval. Miért is pozitívan zárták a hetet, egy 3-0-ás idegenbeli győzelemmel a Nottingham Forest otthonában, Lucas Paqueta pedig egy zseniális gólörömmel jelezte, hogy marad a csapatban. Hát így fordulnak a sorsok. Hát múlt héten, aki nézett minket, vagy hallgatott minket itt a Chelsea meccs kapcsán, azért mi is itt hideget-meleget elmondtunk a West Hamről, arról, amit ott előadtak, hát hideg volt nagyon, kint meleg van. Ahhoz képest itt a Nottingham Forest ellen már korábban is ilyen óriási Mats Sels bravúrok kellettek ahhoz, hogy ne szerezzenek vezetés. A vége egy sima 3-0-ás győzelem lett, a csapat talán legjobb játékosa, Lucas Paqueta végül maradt a csapatnál. Az sajtó részlegéről. Igen, én azt végignéztem azt a történéseket, úgyhogy most megint minden happy a West Hamnél. Hát, szerintem nem. Bár igazolások történtek, és olyan középpályás is hoztak, ami fontos lesz, erről majd beszélni fogunk, hogy miért ennyire fontos a West Hamnél, de azért még mindig óriási problémák vannak a West Hamnél, hogy áll ez össze. Nekem még masszívan az a mondásom, hogy 15. lesz a West Ham valahol. Tehát olyan tehetség van, egy Gerard Bowen, közel nincsen hozzá ilyen szintű játékos a környéken lévő klubokban. Tehát a Gerard Bowen egy nagyon jó csatár alapvetően, aki ez a Salah B verziója, vagy a Tesco-s verziója, igazából ő szélső, de csatárként játszik, mert sokat lő, és nem is olyan rosszul. És azt gondolom, hogy emiatt a West Hamnek nagyon magasan van a padlója, nem fognak kiesni a Premier League-ből, de továbbra is egy szar csapat különben, és nem is jó nézni. Tudjuk, a Graham Potterre azért sose az volt, hogy nem tudom, ez valami hihetetlen látványos csapat lesz belőle. Inkább az, hogy a Lucas Paquetát, hogy meg tudták tartani, azon nagyon sokat fog segíteni, mert igazi svájci bicska ott középen, aki mindent megcsinál neked, akár progressziót hoz, érkezik a 16-oson belőle, tud lőni, láttuk a City-ellen. Gyakorlatilag az egyetlen kreatív játékosra a támadó harmadban. Tehát, hogy minden megvan benne, ami igazából kell a West Hamnek, én azt gondolom, és nagyon jó, hogy maradt. Ugye maga a gólöröm mi volt? Ugye nagyon sok helyen már jött ki, az Aston Villával szinte összeboronáltak, és gyakorlatilag már hírvigózás is volt, talán az nem volt, de nagyon közel volt hozzá. És akkor erre volt, rugott egy gólt, majd pedig megmutatta a kezével a telefont, és lerakta, mi szerint az, hogy ő lerakta, és marad a West Hamnál, és hogy csókolgatta a címert. Egészen elképesztő. Kreatív. Nagyon kreatív, meg tetszett. Meg, én soha nem is akartam elmenni. Igen, én mindig is kalapácsos voltam. Én nem egyeztem bele a personal termzekbe. Irons forever. Valószínűleg megvoltak igazából neki a teljesen már letisztázott szerződése, hogy ő mennyiért fog aláírni, és olyan hosszan, de... Jobb ez, mint hogyha egy ilyen fogadós papírt kezdett volna x-elgetni, hogy az melyik baj, meccsre tolja éppen. Igen, ennek van története. Úgyhogy azért ez mégiscsak egy jobb mutogatás. Azért
mindig onnan tudom, hogy a szurkolótáborok teljesen elkezdik elengedni csapatoknak, meg edzőknek a kezdét, amikor megérkeznek azok az ilyen AI-generált videók, ahol az éppen aktuális edző valami diktátornak az arcára van rárakva, és hát a Graham Potterrel ez már egy hete megtörtént. Most ez a győzelem ez legalább valamennyit segített, de még mindig nem sok pénzt tennék föl arra, hogy ő itt fog maradni. Ebben is a Mourinho volt, aki előjár, nem? Ő volt festi a falra az ördögöt, figyelj. Ő volt az első, akinek ilyen szitvezérnek rakták be még a képek, emlékszel? Hát akkor még nem volt itt AI generált videó, meg nem tudom, hanem dolgozni kellett a vele rá kellett zúzni egy ilyen Mourinho képet, hogy ő az egyik, nem tudom, valami... Palpatine. Igen, valami lord, szóval egészen elképesztő. És hát igen, Mourinho-tól Bence, nagyon rettek, hogy beszélni fogunk róla nem sokára. Újat már semmit nem lehet mondani. Nagyon szívesen fogom őt szídni továbbra is. Szerintem nagyon jó lesz. Mert ugye ő is elveszítette most a munkáját. És bemondta, hogy ő, hogyha egy nem európai kupában szereplő Premier League csapat vagy, akkor keres meg. Igen. Elment Törökországba, majd ahogyan ő mindig, mindenhol, ott is, ott se nyert semmit. Hát, ja, azért van. Volt, hogy nyert az a karrierje elején szerintem pár dolgot. Igen, 15 éve. Jó. De hát megvan a hétvége legjobb meccs utáni interjúja is. Emi Martinez ma sem volt ott a keretben. Mi ennek az oka? Hangzott el a kérdés Unai Emery felé. Bizot. Marco Bizot. Hol van Emi Martinez akkor? Marco Bizot. Ő lesz a csapat jövőbeni kapusa? Marco Bizot. Hát elnézve Unai Emeryt eközben a fantasztikus interjú közben lennénk pók a falon, amikor Martineznek a következő napokban le kell ülnie beszélni a basszakemberrel. Hát ez kellemetlen. Emike már sírva búcsúzott el a Aston Villa szurkolóktól itt a szezon utolsó mérkőzésén, és az egész nyarat azzal töltötte, hogy őt valahogy valaki vigye el. Hát az ajánlatok azért nem sorjáztak. Itt egész nyáron azért a Manchester United-től voltak puhatolózások, hogy akkor esetleg igen, ő a Lisandro Martinezzel beszélt, az Amorim vele beszélt, de hát igazából nem volt hivatalos ajánlatért egyszer sem. És szerintem az utolsó napokban ment ez a nagy kapusforgó, hogy akkor kiviszi el a Martinezt, akkor a Manchester United, és akkor az Aston Villa pedig a Lemmezt, akkor elviszi a helyére, de hát ez végül nem történt meg, és akkor az Emiliano Martinez maradt az Aston Villánál, aki úgy ott várakozott elvileg egész nap a deadline day-en, hogy mikor utazhat végre valahova orvosira, és hát szegény végül elmehetett az argentin válogatott edzőtáborába, csak itt ugye az a probléma, hogy vissza is kell majd mennie. És hát akkor most ő lesz továbbra is az Aston Villa első számú kapusa, vagy Marco Bizot, ahogy Emery ezt állította. Ugye ezt tudni kéne, hogy ők hogyan kommunikálnak egymással, meg az Emiliano Martineznek mi volt befelé, hogy én nem takarodni akarok, és már soha többet nem akarok pályára lépni, vagy... Hát ugye játszott egy fordulóval korábban. Vagy figyeljetek, én inkább azt preferálnám, hogyha távozhatnék. Ezt nem tudom, hogy melyik verzió volt, de egyébként a Bizot most olyan sokat nem láttunk még belőle, de egyébként abban teljesen oké volt. Szóval az Emiliano Martinez nyilván ő egy jobb Premier League kapus, szóval hogyha itt tudott tartani a klubnál és szeretne játszani, akkor valószínűleg ő lesz az első számú, de azért ez egy nagyon kellemetlen dolog, amikor ennyire nyilvánvalóan menni akarsz, és ennyire nyilvánvalóan nem tudsz menni. Nagy pofára esés volt ez a Martineznek, és alapvetően azt gondolta, hogy nagyobb lesz az érdeklődés iránta. Ez kellemetlen ilyenkor. Viszont az a másik, biztos vagyok benne, hogy a Martinez fog védeni az Aston Villa-mat. Tehát, hogy erre nem tudom, nagyon sok pénzt föltennék azért, mert... Hát akkor rak meg forró. Ja, hát azért, mert nem forró megrakni ezt, azért nem gondoltam, hogy ezt hozom, mert hogy egyszerűen VB év van, ő neki az argentin vállalatban kezdőkapus akar ott lenni, ahol meg a Messi elvileg ott lesz, majd meglátjuk, de hogy alapvetően ő úgy gondolja, hogy megint VB esélyesek, nem fog kiülni ezért bármennyit is, vagy nem fog ezért hisztizni, hanem azt fogja mondani, hogy jó, hát ez most így sikerült, bocsánatot kérek, hogyha megbántottam bárkit is, én meg védek. A Emerynek pedig nagyon kell egy ilyen kapus, aki különben jobb, mint a Bizot, aki egy teljesen jó átlagos kapus, a Martinez az egy szinten fölötte van. Hát jó, akkor viszont megnézzük a forró rakásokat. A nyertesünk, ez az én szivatásomra ment, hogy ezt Alet Hömin nyert, gratulálok, ügyes voltál, mert hogy azt mondtad, hogy... Azt nem tudom mi. Próbáltam kiolvasni, hogy mi lehet belőle. Én sem, de áruld el, és akkor okosabbak leszünk. Szóval nem lesz olyan Big Six-en kívüli játékos, aki a szezon végéig eléri
a 15 gólt a bajnokságban, és kiegészítésnek odaírta, hogy viszonyítási alapként az előző szezonban ez 6 játékosnak is sikerültük. Isaac, Mbeumo, Wood, Vissa, Watkins és Cunha voltak, és az egyetlen PL szezon, amikor nem volt ilyen játékos sem, az a 2008-9-es volt. Le a kalappal a rakás előtt, tehát nagyon Tetszik. szépen felkészült. Fel van építve. Fel van építve, nagyon szépen odarakva, tényleg le a kalappal, ez egy nagyon szép rakás. Ugye van benne kis csalás, ugye az előző szezonban említett 6 játékosból 4 már ugye a Big Six-nél játszik ebben a pillanatban, de értjük, hogy innen jön a történet, ez is teljesen okés. Ugye Chris Wood, aki tavaly megmaradt még, aki Azt most nem, itt ő van. nem hiszem, hogy 15-ig fog menni. De ugye nem csak ezek a játékosok Nem, tehát lehet más számítanak. is. Tehát ugye Watkins, Micsoda? Watkins szerintem az egyértelműen jelölt. Newcastle-ben szerintem nem lesz 10 gól. 15 volt-e gólos már, de játékos. majd erről beszélgetünk. Majd beszéljünk, szerintem, hogy nem lesz 15 gólos az első PL Vissza is szezonjában. ugye ott van. Vissza ott van. Mennyit, ugyanannyit fogja játszani, mint az előző szezonban, és ugyanolyan szerepe lesz, mint az előző szezonban. Tehát ezért Az, hogy a Brightonban is mindig eloszlanak a A gólok. barátom az nem esélyes erre. Matéta, Amúgy a Matata az jó. Az jó. Mm. Evan Nilsson. Ez Na, az a nem, Bournemouthban esélytelen. ugyanúgy eloszlanak a gólok. Jó, hát igazából ki van még, akiben van lehet, és a Fulhamben Bowen. egy... Fulhamben a Muniz esetleg. Hogyha fut Hát, egyet. ha ő lesz a kezdőjátékos végig. Hát most azért úgy néz Most ki, már hogy azért őt fel kellene építeni. igen, kezdőjátékos. most már 26 éves, most már nem nincs mire várni. Az a baj, hogy igazából, Kevés van ilyen. igen, Ugye az Evertonban mi nagyon szeretjük a Bárit, de ő konkrétan még nem kezdő, tehát eddig többször kezdett a Bétó, most még gólt is lőtt a hétvégén, úgyhogy az még egy hosszú idő, mire ő stabil kezdő lesz abban És a igazából csapatban. Hát, igen, most jött a Broby jött, nem tudom, a Sunderlandbe, de nem hinném, hogy 15 gólcsatár lesz belőle. nem valószínű. Ugye jelöltek picit elfogytak, tényleg itt a Watkinsot és a Matétát lehet, akik abszolút betonbiztos kezdője a saját csapatoknak, és az elmúlt De években volt is már MAD, és megbízhatóak azért voltak. ott lesz 9-esként, vagy a vissza, most mindegy melyik, de valamelyik a Newcastle azért fog, tehát valakinek gólokat kell rúgni ebbe a csapatba. De nem azt mondtam, hogy 4-et fognak, csak hogy azt gondolom, hogy az egyik 15 az sok, 11-et, az- a másik igen. 9-et Azt fog rúgni, és akkor adom. így... Jó, Nem tudom, azt tudom elképzelni, hogy a Brentfordba az Uattára fölrobban, és akkor elmegy 15-ig. mondjuk akkor nem És tudom. az Igor Thiago? Vagy az Igor Thiago. Jó, ez a nehéz igazából, hogy ugye nincsenek nagyon kijelölt olyan játékosok, akire azt Igen. gondoljuk, hogy végigül lesz biztosan a 9-es, és már... Strand Larsen. Strand Larsen. Hát igen, csak Aztán Neki is az 15 annyira kifutott, szar az a kifutott csapat. szezonja volt az előző, A és West ott Ham se ellen jutottál. mondjuk. Itt 20 percet rúgott 2 nekik. Jó, hát a Watkins meg a Bowen szerintem a legjobb esélyünk erre. Jó, én azt mondom, hogy Ez 2-es. 2-es Jó. legyen. Nagyon szép rakás, és már csak azért is megérdemli, bár Így ha nem van. is annyira forró, már nagyon szép. Hát. Jó. Most viszont kivételesen Kezdve. hármunk közül én kezdem. Ha már Manchester United, akkor Manchester United-os forró lakás, ugyanis, bármilyen meglepő is, a Manchester United XG differenciában 3 meccs után a második legjobb a Premier League-ben. Én azt állítom, hogy a szezon végére nem lesznek benne az első 10-ben sem, és megvárom, hogy mondjatok rá valamit, és utána egy kis kontextust biztosítok ez a sztorihoz. Az előző szezonban hol voltak? 12-en. És azkor mínusz 1,3-as XG differenciával zártak. Ugye ez összesítésben nem 90 perces átlag. Volt 3 meccs alatt 2 11-esük. A Burnley ellen azért gyűjtögették, ahogy szaladtak Ezt nem az akartam eredmény elmondani. után. Én azt gondolom, hogy tehát nem, ez nem, Nyilván nem. Másfél vagy 1,25. Nyilván a második legjobb csapat jelenleg a Manchester United. Az biztos. Ugye egy borzasztó kicsi mintán vagyunk, ami a 11-esekkel rendesen meg is tolta, meg ugye az Arsenal elleni mérkőzésen azért a rengeteg lövésből azért szépen tudták formolni az XG-t. Hát én nem szeretném, hogy igazad legyen. De a 10-ből kicsúsznak ebben a szezonban is. Itt ez a kérdés, nem az, hogy a második helyen maradnak ebben. Most az ütközik, hogy nem akarom nagyon felülpontozni a Pete-et, de nem akarom, hogy igaza legyen a forró lakásának, szóval most ez kell valahogyan összefűznöm. De nem látom, hogy miért. Tehát, hogy miért lesz ez Tehát, jó? hogy ez a Manchester United, amelyik a nyáron elköltött több mint 200 millió fontot Kunyára, Mbeumo-ra és Seskóra, és Most még akkor hozott egy új kapust is. Visszamondjam az előző szezont? az Amikor XG elköltözök Höjlundra, Zirkzére. Igen. Az a XG Manchester differenciában nem lesz benne még az első 10-ben sem ebben a szezonban, hanem a mutatott játék és a jövőbeli eredményeket legjobban megprediktáló adat szerint nem lesznek ott a PL 10 legjobb csapata szerint. Másfelest, és akkor Az Mennyi reális. lista hívével? Őszintén szerintem ilyen 7-8 az benne van a pakliban, és a 10 az Az a meg, baj, meg ott van egy annyira Fulham, ami minimális mindig lesz hoz a egy ilyen különbség. 0 rész Ugye egyet. Amorimot még ugyanerről kirúghatják. Micsoda? Amorimot még kirúghatják. Hát és jobb lesz? Nem tudom. Hát,
Csak felvettek egy ilyen Csak szenáriót. a Szulsárt is elküldték, szóval. Ja. Visszatérhet. United Ten Hagot is edzőknek elküldték. Kellemetlen hete volt. Lehet válogatni. Tényleg, gyakorlatilag azt meg az elmúlt hány United edzőt küldtek el az elmúlt 2 napban? Igen. Az összeset. A utolsó 3 állandóra kinevezett vezetőedzőt. Az Igen, Keri masszív. Jó napok. Amorim. Majd erről egyszer beszélhetünk, mert láttam, hogy ez a Manchester United tönkre teszi az edzőknek a karrierjét, hát ez nem teljesen így van, hanem... Megcsináltál egy Manchester United extra témát, Bence. Na. Szívesen. Én is United-os extrát hozok. És akkor másfeles lett az enyém? Másfeles, igen. Jó, azt elfogadom. Örül nagyon neki. És én azt hozom, hogy a Manchester Unitedból eligazoló 2 szélső összesen, nem csak a Premier League, összesen több gólban, vagy legalább annyi gólban fog szerepet játszani, mint az érkező Cunha-Mbeumo páros. Az a 2 szélső alatt az Antonira és a Jadon Sancho-ra gondolsz? Nem, a Garnacho-ra és Ja, a Jadon Sancho-ra. A Garnacho és a Jadon Sancho. Még az Antonival az viccesebb lett volna. De Még egyszer. tehát ők több gólban fognak szerepet vállalni ebben a szezonban, mint a Cunha-Mbeumo. Ez gól-gól-passz. Igen. Csak Premier League. Nem. Minden sorozatot Minden. figyelembe Ja, véve. hát mennyivel több meccsük lesz. Hát és mennyivel kevesebb fognak játszani? Hát egy Garnacho nem egy kezdőjátékos. Az Ebben Mbeumo azért Cunha... nem vagyok teljesen biztos. Eddig a Gittens sem kezdőjátékos, viccelj hanem azért. játszik, meg nem játszik. De a Jadon Sancho kezdőjátékos? Ugye a Manchester Unitednek jelen pillanatban van a Kiderül. 38 bajnokia, plusz ugye az FA kupában Igen. nem tudjuk, hogy meddig jutnak. Lehet, hogy 39 mérkőzésük van összesen a szezonban. Ugye most már lejátszottak nyilván ebből 3-at, tehát ezzel ennyivel is kevesebb. Viszont ugye a Cunha és Mbeumo, ők abszolút alapemberek lesznek ebben a csapatban. És hogy a másik 2 az pedig több gólban vállal szerepet. Nem, legalább ugyanannyi. Legalább ugyanannyiban. De most Hát megmondom őszintén, hogy a Manchester United támadójáték az továbbra sem néz ki jól. Itt tényleg a Cunhának az egyéni zsenialitásai miatt, meg amikor az Mbeumót sikerült területbe beindítani, azon kívül biztos, hogy ők lesznek a legveszélyesebb játékosai ennek a csapatnak. De hogy ez gólokban, főleg az előző kiugró szezonjok után mennyire fog menni, vagy gólpasszokban. Nem csak nekik kell. Nem csak nekik hanem kell. ugye a másoknak meg hoznia tavaly kell. a Garnacho úgy, hogy hát Garnacho játszott, is nem feles volt. játszott. Nem. 21 gólban Garnacho volt benne. És a Jadon Sancho. Ja, Jadon Sancho. Az ezért forró az Ugye azért, Jadon nem? Sancho se biztos, hogy mindig Hát játszik. biztos, hogy nem fog mindig játszani, mint a Garnacho sem Persze. fog mindig játszani. Hú. Ez jó, mert ezt nem nagyon tudom belőni. Engem azért alapvetően Ugye a United jóval kevesebb meccs, és ez miatt jóval kevesebb Igen. lehet, hogy Cunha most Engem is ez azért megsérült, az eléggé Mbeumo zavar. most megsérülhet. Tehát A Garnacho tavaly- ugye lövéseket rengeteget termel, a Jadon Sancho ugye nem, ő ugye előkészítésekben picit jobb, de ugye ebből hány gólpassz jön össze egy Aston Villában, majd beszélünk róla az átigazolásos extrában csütörtökön. A Sancho tavaly a Chelsea-ben 2415 percet játszott az összes sorozatban, szerintem az tök furreális egy Villában is. Az alatt volt 14 gól plusz gólpassza. A Garnacho a Manchester Unitedben tavaly játszott 3571 játékpercet, az alatt volt 21 gólja plusz gólpassza. Az Aston Villa is ott van Európában. Az, hogy Chelsea 35-ig is. elmennek, az nagyon simán benne van szerintem ebben Hát de a két azért szerintem játékosban. tehát mindkettő olyan csapatba került, ahol azért még kevésbé, inkább kiegészítő emberek lesznek. Hát de viszont Viszont ott van az Európa Liga például az Aston Villának. Villának. A Garnacho-nak meg szerintem sokkal jobban fog illeni a Chelsea jelenlegi támadósora játékához, mint amit a Unitedben kellett csinálni, és így is benne volt 21 gól, meg gólpasszban. Másfeles fölé nem nagyon tudok. Főleg a sokkal kevesebb mérkőzés, és az, hogy az Aston Villa ezt Európa Ligában is játszhatja, és ott viszont biztos, hogy játszani Ez fog a egy Sancho. jó rakás, de engem nagyon zavar a lehetőségeknek a másfeles? maximuma. Aha. Jó. Bence? Bence? Meg a Cunha most megsérült egyébként, azt se tudjuk, hogy ő meddig nem lesz, vagy nem lesz. Én nekem most ez egy nagyon egyszerű rakás. Én azt mondom, hogy a Premier League-ben Viktor Gyökeres 10 gólnál többig nem fog eljutni az idei szezonban. Már rúgott gólnál? Igen. Ja, már van neki 2. Van 35 fordulója ahhoz, hogy 9-et rúgjon, úgyhogy a Havertz fog ő rúgni, ha Saka van? Ugye a Havertz még még elvileg legalább talán 2-3 novemberig hónapig. nincsen minimum. Csak fog el 11-eseket Fog. rúgni, hogyha Saka van. Fog. Akkor is, hogyha Saka van. Szerintem akkor is. Még jobban rúgja. Igen. De hogy az Ha valamiben nem lehet belekötni a Gyökeresnél, az az, hogy rúgja a 11-eseket. Ez jó. Ez kevés. Igen.
úgyhogy 8-at kéne még rúgni az egész szezonban, bajnokságban. Jó, csak hogy azt lehetem képzelni különben, hogy november után nem kezdő játékos. Ja. Ahhoz meg nagyon sokat kell mosugnia, hogy összehozza azokat. Persze, de játszani fog játszani meg, de ez csak a Premier League, nem csak Premier League. 2-es. Ez 2-es. A 10, úgyhogy még 8-at kellene beleraknia, és minimum 3 hónapig. 10 nem olyan kevés rúgott gól a csatárnál. De úgy, hogy 11-eseket is lő mellé. Hát de hogyha a pályán van. Mert novemberben nem lesz a pályán annyit. Lesz sokat a pályán. Szóval 1.75 inkább, mert egyszerűen, tehát benne van, hogy egy kurva nagy bukul van. A Darwin Núñez se rúgott végül már 10 gólokat a végén. Pedig ott volt, ugyanolyan pénzért hozták, és akkor kell játszani. De a Havertz meg nem biztos, hogy rögtön vissza tud jönni a kezdőbe, hogyha föl is épül. Meg nem is feltétlenül rakják vissza egyből a kezdőbe. Tehát egy ekkora befektetés után 8, lesz-e még ebben a szezonban 8 gólja a Gyökeresnek a bajnokságban? 35 forduló. Most persze ő statpendingelni szeret a kis csapatok ellen, persze. Azt most is csinálta. Jó, legyen 2-es, de én 1.75-öt mondanám. Nem, mert ez a 8 gól ennyi alatt úgy, hogy tényleg jó esélye, 11-eseket is fog lőni, alsóház ellen simán lövöldözhet gólokat, úgyhogy ez 2-es, mert az nagyon kevés gól ennyi mérkőzés alatt. Úgyhogy gratulálok, Bence. Köszönöm. Nem hiszem, hogy be fog jönni, de hát ettől forró rakás. Na de ez remek átkötés volt arra, ami most következik, mert hogy ez az első nagy fő témánk, a helyszínen néztük végig a Liverpool-Arsenal rangadót, hát valószínűleg nekünk ez így nagyobb élmény volt, hogy a helyszínen élhettük át, mint hogyha itthon néztük volna a tévébe. Egyébként főleg ott is, meg visszanézve is érdekesség szempontjából ez egy kifejezetten jó mérkőzés volt. Események szempontjából, meg így élvezhetőség szempontjából viszont azért előkerültek bizonyos kritikák azzal kapcsolatban, hogy ki mennyire szeretné megnyerni ezt a mérkőzést, és ugye ez a klasszikus megint csak előjött, hogy történik valami a mérkőzés során 90 percen keresztül, majd történik egy darab esemény, ami teljesen megváltoztatja az egész mérkőzésnek a narratíváját, mert hogy itt arról szól a komplett angol sajtó, például itt Henry Winter, vagy éppen Barney Roney a Guardianben is arról írt, hogy ezzel a túlságosan konzervatív, kicsit gyáva hozzáállással, mint amely az Arteta kiment erre a mérkőzésre, nem lehet egyszerűen bajnokságot nyerni, és hogy nem lehet így neki menni egy rangadónak, nem lehet úgy kimenni az Anfieldre, hogy az Arsenal kiment, mert ugye tudjuk, hogy az Anfieldre úgy kell kimenni, hogy teljes gázzal mész előre, és támadsz, főleg úgy, hogyha nem játszik mondjuk Saka, Ödegaard, és megsérül Saliba a második percben a mérkőzésen. Mennyit gondoltok erről a narratíváról? Tényleg az Arteta tette tönkre ezt a mérkőzést, és ezzel valóban nem lehet nyerni? Vagy itt azért lehet, hogy nem csak egy csapat volt a pályán, amelyik miatt ilyen volt ez a mérkőzés? Így kérdezem félve. Én nagyon kedvelem az Arne Slotnak a meccs utáni nyilatkozatait, meg igazából csak bármikor, amikor ott a meccsek előtt, vagy után, vagy közben Arne Slotot is kedveljük szerintem. Igen, oda kerül, és kérdezik őt a mérkőzésekről, a csapatáról, az ellenfelekről, a fociról, és szerintem megint tökéletesen összefoglalta 3 mondatban ezt a meccset. Azt mondta a meccset követően, hogy az Arsenal, meg mi is általában ennél sokkal több helyzetet tudunk kialakítani egy mérkőzés alatt, és ez nagyon szépen árulkodik arról, hogy a két csapatnak a struktúrája, meg az a fegyelmezettség, amivel a labda nélkül játszottak, az milyen minőséget képviselt, és egy pillanatnyi kis varázs kellett ahhoz, hogy eldöntse valamelyik csapat a mérkőzést, ami a Szoboszlai Dominiktól érkezett is, és így végül a Liverpool megnyerte ezt a meccset, ami egyébként valójában egy ilyen X-es döntetlenes mérkőzés volt. Szerintem ez fantasztikusan összefoglalja ugye, az egészet. Konkrétan ezt mondta a Slot, ugye ezt a meccset lehetszük volna 10-szer, akkor 8-szor ez döntetlen, egyszer mi nyerünk, egyszer az Arsenal. Most egyszer ez az egy esély volt, hogy most ezt mi nyerjük. Ugye Arteta ezt mondta, hogy ez olyan meccs volt, amikor teljesen egyenlők az ellenfelek, és itt vagy egy óriási egyéni hiba, vagy óriási villanás, vagy egy ilyen csoda momentum. Varázslatos pillanat. És annyira azért az elég masszív, amikor, és a Szoboszlai hozta ezt a varázslatos pillanatot. Ami hogy az egyik az nem történt meg, a varázslatos pillanat viszont jött, mert igazából senki nem követett el nagy hibát. A Dominiknak azért ez egy ilyen 1000 IQ move volt a gólöröm, mert utána mindenki a magic szót, a varázslatot használta, és ő megcsettintett a varázslóként ott a gólöröm közben, úgyhogy azért ez a szép. Így kell előre megnarrativizálni, hogy hogyan beszélnek a győztes gólodról. Viccelek nyilván nem emiatt volt, de azért tényleg elképesztő hallani az összes játékos, meg az edzőt is a mérkőzések után, hogy a Szoboszlai Dominiknek a pillanatnyi varázslata döntötte el ezt a rangadót. Hát csak mondjuk el, hogy ez a gól konkrétan
jelölt lesz az év góljára. Az egészen biztos a Premier League-ben, és egyelőre jó esélyes. Azért nem esélyes annyira, szerintem megnyeri a végén, mert mindig az van, hogy korábban éppen akkor esett, könnyebben megszavazzák, mint a szezon elején esett gólokat, de hogy azért ez a gól, ez a legmagasabb szint. Tehát ez amikor a David Beckham, Cristiano Ronaldo, mindenki erre, amikor büszke erre, hogy rúgtam meg ilyen gólt, akkor azt ugye elteszi, hogy azért ez nekem az a gólom, amit én megcsináltam. Azért hihetetlen a rugótechnika, ahogy azt elrúgja, az annyira dominikas, ugye lefeszített bokával, és igazából elrúgja, hogy nem a lába oldalával rúgja, hanem az a lefeszített, emiatt csapódik le, de úgy rúgja, hogy igazából oldalra is ugye megy a labda kifelé, és telébe rúgja a kapufa szélét, és úgy pattan be. Tényleg többször visszanézve ezt a gólt, ugye még a Raya el is kezd bőven befelé sasszézni már, mielőtt elrúgja a Dominik a labdát, mert tudja, hogy oda fog jönni az a labda. Hát meg a Dominik is tudta, mondta valamelyik interjúban, azt speciál pont nem nekem mondta, hogy ők készültek erre, hogy a Raya mindig elindul a sorfal mögött valamelyik irányba, nyilván amerre gondolja, hogy jönni fog a lövés, és próbálta úgy lőni, olyan magasságban beesni, hogy ne nagyon lássa, hát meg ne nagyon tudja így sem lereagálni. Hát és a tökéletes gól volt, tehát tényleg ez senki nem hibázott. Ez a dolog, amikor így te tökéletesen csinál mindent, ilyenkor nincs esély. Ugye ez a 11-esénél szoktuk mondani, hát ez egy ilyen szabadrugás volt. Igen, ott a gól kapcsán született több elemzés is, megkérdeztek korábbi kapusokat, például, vagy korábbit, vagy jelenlegi kapust, például megkérdezték a Joe Hartot erről, de ugye az Atletiknak a kapus szakértője is beszélt erről, és persze leírtak, meg elhangzottak ilyen dolgok, hogy hát lehet, hogyha nem tudom, a sorfalban valaki 2 centiméterrel magasabb, vagy ha Ryan-nak picit hosszabb a keze, akkor talán odaérhetett volna, talán, de hát összességében meg erre nem tudsz felkészülni, ez egy annyira jól eltalált lövés volt, hogy erre meg azt kell mondani, hogy hát ez van. Tehát így nézhetsz, hogy ezzel nem tudunk mit csinálni. Ez tényleg ez a magic moment. Igen, ez el tudja dönteni a meccset. Igen, picit, amikor így a semmiből lősz egy gólt 30 méterről, csak ez most így szabadrúgásból sikerült a Liverpoolnak. Lucas Paqueta gólja a Chelsea ellen. Most rugott egy dugót 30-ról, oké. Nagyon örülök mindig, amikor valaki ügyesen belefekszik egy mérkőzésnek a narratívájába, mert szerintem a Pete ezt öntudatlanul is nagyon jól megcsinálta, mert ugye az Arsenalnak a kapus mezében érkezett erre a beszélgetésre, és tudjátok, hogy ki volt, aki az Arsenalban a legtöbb progresszív akciót beletette a csapatjátékba? A David Raya volt. És ez is egy picit azért árulkodik arról, hogy az Arsenal honnan, meg hogyan tudott építkezni. Az Arsenalból passzal az egész mérkőzésen a Rájának volt a legtöbb progresszív akciója, ami növelte a gólszerzés valószínűségét az egész mezőnyben, a Liverpool játékosait is beleértve. Tehát ezért érzem egy picit ilyen furának ezt, hogy az Arsenal az bejött ide védekezni, meg kihúzni a mérkőzést, holott az Arsenalnak ezen a mérkőzésen több volt a passz a támadó harmadban, több volt az érintése a 16-oson belül, összességében több lövése volt. Ugye XG-ben a különböző modellek valahol picit a Liverpoolnak írnak többet, valahol nagyjából X, valahol az Arsenalnak nem különbség igazából. Hát ez egy tökéletesen X-es meccs volt, ahol valójában... Tökéletesen 0-0-ás. Ez egy 0-0-ás mérkőzés volt, ahol mindkét csapat, nem csak az Arsenal, de a Liverpool is valami egészen elképesztően óvatosan játszott, és azért játszott óvatosan, mert a játék jelentős részét saját maguknak is, meg az ellenfél által kikényszerítve is, de szinte a saját védőharmadukban lévő labdajáratással tudták megtenni. Hihetetlenül néznek ki a passztérképek a két csapattól, hogy tényleg ilyen vastag vonalak csak a hátsó 4-es között vannak, meg talán a 6-os még így belekapcsolód, de ide semmi más, igazából fölfelé az nincsen. A Liverpoolnál ugye a baloldal teljesen alkalmatlan arra, hogy bármilyen vonalat berajzoljunk, és a Salah felé ment valamennyi passz. Az Arsenalnál is az van, hogy ilyen nagyon ilyen sporadikusan a gyökeres felé szegényként megint nagyon kevés ilyen passz érkezett hozzá. Tegyük hozzá az Ekitike felé is nagyon kevés ütött el. Ekitikének és gyökeresnek pontosan ugyanennyi jó passza volt a mérkőzésen. 2 és mindkettő 0 lövéssel zárt, csak azért szerintem ez is jól mutatja, hogy nagyjából mi volt magának a mérkőzésnek a képe itt a csatárok szempontjából. És azt meg ne hazudjuk el a dologból, hogy azért ez mindkét csapatnak és mindkét edzőnek alapvetően a hozzáállása azért az nagyon az volt, hogy én ezt nem akarom elveszíteni. És emiatt láttunk egy szarmeccset, mert itt senki nem vállalta be azt, hogy már pedig én meg fogom nyerni, bármi történik. A Slot az, aki változott a meccs közben, és próbált felé menni, de ott is azért óvatoskodva ment azért erre rá, nem pedig full gázzal. És szerintem ezek a kérdések alapvetően, hogy ez a harmadik fordulóban nem tök érthető a két edzőtől, amikor itt vagy, a legnagyobb ellenfeled ellen játszol, nem érzete is, hogy nem áll jól még a játékod, nem állt össze,
és mellette nem akarod elveszíteni igazából, ez a lényeg. Hát most kijött egy ilyen meccs belőle, azért benne volt, hogy ez lesz. Más akadályok voltak a két oldalon, már a Liverpoolnál azért nagyon, nagyon recseget ropogott az elmúlt néhány hét, amióta elkezdődött a szezon, és inkább a slot miatt lehetett, amit mondasz, hogy hát még nem nagyon vagyunk meg csapatszinten, akkor inkább ne koncoltassuk fel saját magunkat. És pont az Arsenal, ami mindig a rendszerekbe hisz, és abból, az mindig megvan, és abban meg hiányoztak most játékosok, tehát nem volt a Saka, nem volt az Ödegaard, csak egy picit volt ezen a meccsen, közben vannak új elemek, a Madueke meg a Gyökeres még nagyjából próbálják kiismerni egymást, hogy hogyan játszik, a Gabriel Martinelli az igazából jelen pillanatban ennek a keretnek a 4.-5. játékosa, ő most kezdő volt ezen a meccsen, de annyira sokat nem játszott még idén. Szóval ilyen a Saliba kiesett rögtön a legelején a mérkőzésnek. Azt nem is értettük, ott a lelátóról, hogy ugye leült a Saliba, és utána rögtön elkezdett melegíteni a Mosquera, és küldték befelé. Aztán utána ugye rájöttünk, hogy azért volt, mert a Saliba már a melegítésnél is kiment a bokája a melegítés. És azért amint meglátták, hogy leül, az Arteta tudta, hogy ez innentől kezdve off, tehát hogy valakit muszáj cserélni. Csak ott olyan fura volt, mert amiatt aggódtunk, vagy én legalábbis amiatt aggódtam, hogy annyira egyértelműen súlyos volt a sérülés, hogy egyből tudták, hogy hozni kell valakit, de szerencsére nem ez volt, csak egyszerűen tudták hogy megpróbálta, és az Arteta azt mondta, hogy az első 2 megmozdulás után kiderült, hogy ez így nem fog menni. Hát ilyenkor mindenki az ilyen izomsérülésektől fél, mert az biztos, hogy egy ilyen több hetes, vagy akár több hónapos kiadás is lehet. Most ez még kérdéses, hogy a Saliba mennyi időre dőlt ki. Viszont például a Mosquera szerintem a mérkőzésnek az egyik legjobb játékosa volt fizikalitásban, sebességben, döntéshozatalban, akár passzokkal. Tehát azért itt a nyáron az Arsenal átigazolási időszaka tényleg arról szólt, hogy itt mélyítsenek a kereten, és hogyha kiesik egy-két kulcsjátékos, akkor legyen megfelelő pótlás. Most egyelőre itt egy nagyon kicsi minta alapján, de egy nagyon nehéz mérkőzésen a Mosquera jól hely tudott állni. Nagyon nehéz meccsen, vagy nagyon jó meccsen igazából, mert nehéz és könnyű meccs is volt igazából, mert tényleg nem az volt, hogy hihetetlen próbára volt éve folyamatosan mind a két védelem, hanem úgy agresszívnak kellett legyen, és neked dominálnod kellett, de volt lehetősége dominálni. Tehát ezért most megvolt a lehetőség, és mind a két védelem nagyon jól élt. Tehát talán a védők voltak a legjobb játékosok ezen konkrétan igazából azt lehet elmondani, hogy a hátsó négyesek voltak a legjobb játékosok. Liverpoolból a Dominik, nyilván jobb hátvédként, Van Dijk, Kerkez, abszolút, Konaté is nagyon jó játszott, ugye az Arsenalban nagyon jó játszott igazából. Majdnem mindenki, ugye a Mosquera, Calafiori volt szerintem az Arsenalnak, az egész Arsenalnak a legjobb játékosa, előrefelé is egyébként, védekezésben mindenképpen Salával szemben. Hát ez a mérkőzés képét azért egészen jól lefesti. És akkor beszéljünk szerintem az első, meg a második fél időről. Bocsánat, csak annyit hadd szúrjak be, aztán utána belemeltünk a taktikai dolgokba, hogy egy csomó mindenhol láttam, hogy egyébként ez milyen pokol unalmas meccs volt, alig voltak helyzetek, meg nem tudom. Tök igaz, tehát, hogy azért csak mert kim voltunk ott a lelátón, most nem akarom újra narrativizálni, hogy ez egy ilyen elképesztő, abszolút cinema volt, és össze-vissza sorjáztak egymás után a helyzetek, de tényleg az, amit a slot is, amit idéztem a slottól, hogy a labda nélküli játék mennyire meghatározta mind a két csapatnak az, hogy mi történt a mérkőzésen. Ez közben egyébként egy elképesztő pozitívum is, hogy mennyire jó ez a két csapat, mekkora melót tettek be. Én inkább arra felé mennék, és azt mondanám, hogy itt mind a két csapat nagyon effektíven oltotta ki a másikat, és ezáltal, miközben ezt érezték a csapatok, ezért voltak közben nagyon óvatosak, és közben van az a kontextusa is az egésznek, hogy nyilván nem akarták most széjjel veretni magukat, de ettől függetlenül, hogyha már ott voltunk kint élőben látni ezeket a játékosokat, a fizikalitásukat, az, hogy ezek az óriási, elképesztő gyors emberek mennyire játékintelligensen játszanak, hogyan érkeznek egymással szemben, hogyan ütköznek, hogy hogyan kommunikálnak egyébként folyamatosan egymással. Az is nagyon érdekes volt, szóval azért összességében mindig mondjuk, hogy a Premier League-ben milyen fizikalitás van, milyen futómennyiség van, milyen atletikusság van, hogy az Arsenal meg a Liverpool is tele van ezekkel az óriási és gyors, gigantikus emberekkel, de hát azért ezt élőben megnézni, hogy ők egyéni, meg csapatszinten is hogyan dolgoznak, és hogyan akadályozzák meg az ellenfeleket abban, hogy a saját játékokat tudják játszani, abban abszolút volt lenyűgöző faktor. Meg az a fizikalitás, azok az ütközések, amiket láttunk, így élőben látni ezt a két kurva nagy testet összecsattanni egymásra, és látod, hogy azért nem lennék ott a helyében, mert valószínűleg nekem valami elszakadt volna. Ezek mennek tovább, mint az állat, és mellette pedig az, hogy milyen technikai képzettség kell hozzá, mert nincsen időd. Tehát tényleg, amit mindenki elmond az a Premier League-ről, hogy
nem az a durvább, hogy gyorsabbak a játékosok. Lehet, hogy kicsit még gyorsabbak, és lehet, hogy kicsit erősebbek is. Az, hogy nincs időd. Az, hogy egyszerűen egy másodpercet ott vannak már rajtad, és ha egyetlen rosszul vesz át a labdát, akkor ez meg a Dominiktól egy ilyen fél méterre messzebbre van a labda, és az egész stadion felhorkan, hogy úristen, mert már ott vannak közülötted. És akkor hát ez minden más bajnokságban szinte az van, hogy jó, hát ez igazából jól vette át, és egy kicsit messzebb, de nem nagyon, nem 5 méterre pattant el a labda. Az brutál volt, és akkor az első meg a másik fél idő, hogy még volt. Nagyon jó, ezt nagyon szeretem, mikor így már át akarunk térni valamit, és mindenkinek eszébe jut még valami, amit ezzel kapcsolatban el kell mondani. Nekem most nagyon sok minden jutott még eszembe, és a taktikázásnak is meg lesz a maga kis ideje, csak még ez a Premier League-nek a tempója. Hát ennél jobban semmi nem szemlélteti, mint a Florian Wirtz, aki a második fél időben megkapta ezt, hogy welcome to the Premier League. Ugye most már ez nem azt jelenti, hogy felrúgnak az első 2 percben, hanem olyan szintű darálás van, olyan szintű hajtás van, olyan intenzíven kell ott lenni ezeken a mérkőzéseken, hogy egyszerűen nem bírta tovább a Florian Wirtz. Ő mondta azt, hogy már olyan helyeken görcsölt, amikről azt se tudta, hogy létezik. Ugye néztük, hogy ott lejött, hogy most ez izomsérülés, és akkor igazából nem bírta kinyújtani a lábát konkrétan. Ugye oda ment neki a ráján nézni, hogy megsérültél, ez baj van, segítsek? És hozták neki ugye ezt a zselét, hogy legalább fel tudjon állni és le tudjon menni a pályáról, mert egyszerűen teljesen elkészült az erejével, és nem tudta folytatni a játékot. Úgyhogy a Bundesliga egyik legtöbbet futó játékosa volt a tavalyi szezonban, és a legtöbb sprintet ő csinálta meg, a Frimpong meg ő az egész Bundesligában. A másik meg ugye az egész mérkőzést átívelő 2 narratíva. Egyrészt, hogy milyen szar volt maga a mérkőzés, a másik meg az, hogy ez mind az Arteta miatt van. A milyen szar volt maga a mérkőzés. Itt a kedvenc futballfilozófusunk a Twitteren, a Jamie Hamilton konkrétan ezt írta a mérkőzés közben, hogy hát ez, hogyha egy National League mérkőzés lenne, ugye ligán kívüli nem profi mérkőzés, annak is egy ilyen hitvány színvonalú lett volna. Ugye tehát nem volt sok esemény, nem volt egy látványos mérkőzés, nem az a mérkőzés volt, amit a szurkolók nagyon szívesen néznek, de ez egy elképesztő magas színvonalú mérkőzés volt, és szerintem nagyon sokan ezt szokták összekeverni, hogy mi a mérkőzésnek a szórakoztató faktora, meg mi a mérkőzésnek egyébként a színvonala, mert taktikailag, technikailag, sebességben, intenzitásban ez egy elképesztő magas színvonalú mérkőzés volt. Nehezen élvezhető egyébként, igen, hogyha a részletei a játéknak olyan szinten nem érdekel. A legtöbb ember alapvetően az élvezeti faktorra megy rá, és ebben teljesen jogosan. Mi is szeretjük, amikor élvezhető egy mérkőzés. Szóval ezért kell Barcelona mérkőzéseket nézni minden hétvégén. Szoktuk mindig ajánlani nektek, mert alapvetően ez benne van, de azért ilyen meccseknél az benne van, hogy ebben nem egy olyan meccs jön ki, mint az előző ennek a 2 csapatnak az előző szezon végén az Anfielden lévő meccse. Akkor az első fél időben a Liverpool alázta az Arzát, és az Arzá visszajött a második és ők kezdték el megcsinálni a Liverpoolt a másik oldalon, és ott voltak helyzetek, ugye 2-2 lett a vége annak a meccsnek, és azért ott voltak helyzetek, lövések, minden, na ez most nem ez volt, tehát tényleg nem volt élvezeti faktor benne, de nekünk, akik szeretjük azt megnézni, mi történik, és mit húznak az edzők egymással szemben, izgalmas volt, és a sebessége ott élőben pedig brutálisan jön át. Meg a hangulat is nagyon jó volt az Anfielden. Nekem nagyon jó élmény volt az Anfielden ilyen hangulat. Az tényleg szürreális volt, mindig szoktuk mondani, mert az a mérkőzés közvetítésein is lejön, hogy az Anfieldnek ez az elképesztő fölfelé tartó és lelátója, ami így bezuhan gyakorlatilag és összeszorítja a pályát, hogy azért ezt élőben átélni. Amikor az Anfield valamit el akar érni, akkor azt általában el szokta érni, és ott tényleg azt érzed, hogy igazából így rázódul az embertömeg, hangtömegben, meg idegben, meg érzelemben a játékosokra ott a pályán. Ott egy bíró különben, amikor a Liverpool ellen fújsz egyet. Tehát a Cavani olyanokat kapott, olyan fügykoncert, mindent tényleg, tehát aki konkrétan szerintem, aki ezt nem nagyon erős jellem, és ezt jól tudja kezelni, az ott megroppan konkrétan ez alatt. Mert brutális hangerő van. Tehát tényleg olyan van, és az Anfieldnek ugye, hogy a nagyon lelátókon ugye van tető, és az bent tartja a hangot, és emiatt itt minden összpontosul középre, brutális hangzavar van. Tényleg az, hogy így van egy ilyen alapzúgás, és utána történik valami, ami reakciót vált ki, és azt érzed, hogy így a 86-szorosára felerősödik egy pillanat alatt valami, és így zúg befelé a pályára. A Zsota Song ugye 20. percben, tehát ott 1 percig konkrétan nem hallottál semmit, bárki, aki melletted beszélte volna, mert olyan hangerővel megy, nagyon durva. Na de a másik narratívája, hogy itt az Arsenal gyáván játszott. Összességében itt, hogyha fel kell idézni egy ehhez hasonló mérkőzés, szerintem a legjobb, ami így a narratívát meghatározza,
az 2 évvel ezelőtt volt az az Arsenal Manchester City mérkőzés az Emiratesben, ami hát hasonló, tehát szinte tök ugyanilyen meccsképet hozott, 0-0-nak nézett ki, majd a Martinellinek a megpattanó lövésével megnyerte a mérkőzést az Arsenal, és hát abból meg azt lehetett, hogy hát igen, akkor az Arsenal végre legyőzte. Megvan a kriptonit, és igen. akkor megvan a bajnok esélyes Arsenal, vagy nem, most pedig az Arsenal végül egy ilyen csodagóllal elbukta a mérkőzést, a Liverpool pedig továbbra is 100%-os, és ugye most arról szól minden, hogy hát ezzel ilyen a bajnok. A Liverpool mindent megtett a győzelemért, ők bezzeg akartak nyerni, az Arsenal nem akart nyerni, csak ki akarta húzni ezt a mérkőzést. Hát miközben ugye tudjuk, hogy ez pontosan nem így történt. Sőt, ugye, hogyha a big picture-t akarjuk megnézni, ugye a Liverpool most azért 2 olyan mérkőzést játszott egymás után, a Newcastle és az Arsenal ellen is, ahol támadó játékban igazából nagyon-nagyon keveset mutattak. A Newcastle ellen ráadásul 10 ember ellen is összesen 5 lövés jött össze. Ezen a mérkőzésen, hogy egyébként az Arsenalnak sem, ugye a Liverpoolnak sem volt egyetlen egy nagy helyzete sem. Tehát csak hogy 3 mérkőzést játszottak le ezek a csapatok. Abból a 3 mérkőzésből mindkét csapatnak 2 mérkőzés, az kurva nehéz mérkőzés volt, és hogy ebből, vagy akár egy 90 percből, akár megnarrativizálni egy egész szezont, és hogy ilyen ideológiákat felállítani, hogy hát ezzel így nem lehet nyerni, és ez így nem lesz jó, az annyira tévút szerintem, hogy az elemzésnek minden egyes ilyen nüansz részét kiveszed ebből, és csak abból, hogy történt egyetlen momentum a meccsen, egy baszott nagy állóháború volt az egész, egy dolog történik, és abból kell utána levezetni mindent. Ez a klasszikus ilyen sajtós hiba, ami megtörténik, nem csak ezen a mérkőzésen, hanem a legtöbb esetben, amikor ilyen típusú találkozókról beszélünk. Michael Cox barátunk ráfutott erre most megint, ő is ebből a narratívával érkezett, hogy a Liverpool a második fél időben mindent megtett a győzelemért, és volt változás, mindjárt veszek a változásról. Van mögötte gondolat. Tehát hiszem, hogy értem, de azért nem az történt, hogy a Liverpool föltett mindent egy lapra, és innentől tökig nyomta a gázpedált. Tehát, hogy... Az volt ezen a mérkőzésen, hogy az első fél időben az Arsenal egy kicsit jobb volt, mint a Liverpool, a második fél időben meg a Liverpool egy kicsit már jobb volt, mint az Arsenal. Már mindjárt a taktikai részére rátér, csak hogy ezt így számokkal is el tudjuk helyezni. Az első fél időben itt a Mark Stats adatai szerint, ami nem a Marknak a cége továbbra sem, most már beállok mögé, hogy hagyd tagadja le. Ugye a várható gólokban a Liverpool az első fél időben az 0,07-et hozott, az Arsenal 0,51-et. A deep entries, tehát hogy hányszor juttatja el csapat passzal az ellenfél kapujának 20 méteres sugarába a labdát, az a Liverpoolnál 0 volt, az Arsenalnál 5. A field tilt, az a támadó harmadban lévő labdabirtoklásnak a megosztása, az Arsenal javára volt 73,2. Az Arsenal egyébként magasabban is védekezett, a támadás építéseik is valamivel sikeresebbek voltak, és ugye az a támadó harmadban a Liverpool a játékidőnek az 5%-át töltötte, az Arsenal pedig közel 14%-át, és ez változott úgy a második félidőre, hogy a Liverpoolnak volt egy 0,32-es XG-je, az Arsenalnak 0,29-es, a deep entries-ből a Liverpoolnak már volt 9, az Arsenalnak csak 7. Ezt nehogy lefordítsuk. Nem. Ezt elmondtam, hogy mit jelent. Tudom, csak ne kezdjünk el forró rakáskodni ebből is, ugye? A mélybe hatolás. Pedig ezt a meccset a mélybehatolások azok meghatározták, hogy voltak-e vagy nem. A mélybehatolások hiánya meghatározta a mérkőzés. Este a szálláson is volt deep entries. Több volt, mint a mérkőzésen, azt mondom. Az biztos. Na. Szoboszlai mélyre behatolt. Na, mehetünk. Szóval még a második fél időben is az Arsenal többet birtokolta a labdát arányosan a Liverpoolnál a támadó harmadban, de ugye a Liverpool már veszélyesebben játszott, és ugye a Mark most mindjárt belekezd abba, hogy miért volt picikét itt a mérkőzés képét más az első, meg a második félidő. Igen, és akkor aki most velünk van, és YouTube-on néz minket, és nézi is a képernyőt, az azt láthatja, hogy állt fel a csapat, és ez most a Liverpool letámadására fog szólni, mi változott. És az első félidőt látjuk, hogy mi a fontos itt ebben, az, hogy hogy áll igazából föl egy csapat. Szerintem mindig, amit ezt mondok nektek, mit figyeljetek meg, mi van a hátsó vonalban, a csatár mellett egy vagy két játékos tartott a védekező csapat. Hát egyértelműen Slot különben folyamatosan erre szavaz az első félidőkben. Két játékos van itt ugye most Konaté és Van Dijk volt gyökeres mellett. Ez azt jelenti, itt látjuk itt a piros négyzetben. A két oldalon pedig Kerkez Maduekével, Szoboszlai pedig Martinellivel van. Ez azt jelenti, hogy akkor fent viszont az Arsenalnak a védősorában egyel többen vannak fehér játékosok, fehér mezben,
Ugye itt igazából még az is megtörtént, hogy Rice folyamatosan visszahúzódott harmadik védőnek. Az első félidőben ez kifejezetten sokszor megtörtént. A Liverpool erre mit reagált? Ekitike ment Mosquera felé, Wirtz ment Rice felé, és akkor Salah ugyanaz az ívelt futásával, amit most már nagyon sok éve látunk tőle. Évtizedet csinál a Premier League-ben. Csak ezt egy évtized előtt még egy kicsit intenzívebben tetszem meg, de azért most mindig ugye arra kezdjük, hogy a Gabrielre oldalról helyez nyomást, ami azt, hogy a Caleb-Foyriónak nehezebben lehessen kiívelni a labdát. A probléma az, hogy Gravenberchnek, látjátok, be is hoznom két vonallal a fehérrel meg piros, hogy hát itt két embere van, vagy Zubimendivel megy, vagy Caleb-Foyrióval, és Gravenberch ugye ilyenkor gyakorlatilag mindig Zubimendire voksolt, erre is kell voksolni, a pálya közepét nem szabad üresen hagyni, de ez azt jelentette, hogy igazából egy nagyon egyszerű, gyors kipasszal, ami ezzel többször is meg is történt a mérkőzésen, meg tudták játszani Caleb-Foyriót, aki tudta felhozni a labdákat. És ha itt most váltunk egyet arra, hogy akkor látjátok is a meccsképen is, mert ott ugyanezt berajzoltam. Látjátok, Rice behúzódik a védelem közepére, Wirtz ráhelyez nyomást, Salah oldalról Gabrielre, és ott van Zubimendi. És Caleb-Foyrió között Gravenberch. Ugyanúgy pirossal és fehér nyíllal jelöltem őket, hogy akkor merre kell most igazából neki nyomást helyeznie, és ugyanígy megtörténik, a Zubimendi kap egy nagyon gyors passz Gabrieltől, és játsza ki, Caleb-Foyrió pedig kizabadul ebből, és rohant fölfelé. Ennek a vége az különben, ha emlékeztek rá, akkor volt, amikor futott vissza Gravenberch és sárgalapot kapott a saját térfele közepén, a nagy sprintje végén. Ez volt a probléma az egész első félidőben a Liverpoollal. Bocsánat, még egy dolog. Az első félidőben egy ilyen apróság volt, de szerintem tök fontos volt, hogy a gyökeres végig a Konatén helyezkedett. Azért, mert alapvetően ugye ez a kutya-macska felosztása a Konatének meg a Van Dijknek az szokott lenni, hogy a Konaté az agresszívabb, ő az, aki ugrik fel a középpályára, hogyha emberi kimegy a Liverpool, és a Van Dijk az, aki hátul marad, de ugye ezt nem tudták megcsinálni, mert a gyökeres a Konatén állt. Pont ezért, hogyha valakinek mennie kellett, mert annyira a nagy terület, annyira szabadon volt valaki, bár a Liverpoolnál ez lesz majd a nagy különbség, hogy a második félidőben tényleg kimennek emberig, akkor a Van Dijknek kellett, ez szerintem tök fontos ilyen apróság volt. Ettől függetlenül a Van Dijket tényleg megnézni élőben, hogy mennyire impresszív a csávó, még ennyi idősen is fizikailag, sebességben, erőben, párharcokban, labdával is elképesztő jó volt ezen a meccsen, még így is nagyjából megoldotta a feladatot. A Liverpoolnak volt a legveszélyesebb játékos a passzokkal. Hát és egyelőre a szezon legjobb játékos a Van Dijk konkrétan a Liverpoolban, bármilyen Ekitike sok gólt rugott. És akkor jön a második félidő, és amit beszéltünk alapvetően, hogy mi volt a különbség a két félidő között, az, hogy Arne Slot azt mondta, hogy oké, ez így nem működik, folyamatosan az történik ugye a Liverpoolnál, hogy az Arsenal ki tud jönni. Nem voltak ebben nagy helyzetek, mert a Liverpool is arra figyelt, hogy folyamatosan hátul tartson elég játékost helyez, és a Gravenberchnek a nagy futásai hátrafelé, ugye ezek kisegítették a Liverpoolt abból, hogy ne zicserre legyen az Arsenalnak, nem volt, hogy egyetlen egy se az Arsenalnak, de fel tudtak jönni a támadó harmadba. A Pete ugye sorolta is, hogy gyakorlatilag minden ilyen támadó előkészítő akcióban az Arsenal bőven a Liverpool fölött volt, de a második félidőben váltás történt. A váltás pedig nem volt nagyon más, mint az, hogy láthatjátok újra megint. Felrajzoltam azt, hogy hát most már gyökeresen Van Dijk van csak ott egy az egyben. Konaté kihúzódik a szélre Martinelli-re, mivel Szoboszlai Dominik az, aki igazából új szerepkört kap, és elkezd fölfutni igazából Caleb-Foyrióra, ahogy Gabriel megkapja a labdát. Ugye mi itt már a problémája igazából Arsenalnak, hogy Caleb-Foyrióra ki lehet tenni a labdát, és néha meg is történt, de onnantól egy az egybe vannak. Most vagy leveszi Dominiket egy az egybe, és el tud futni mellette, amit ha még meg is csinál, azért a Dominik vissza fog erre érni, mert megcsinálja a futásból, de igazából nincsen szabad ember, akit meg lehet játszani most már az Arsenalnak. És akkor, hogyha meg áttérünk itt arra, hogy akkor ugyanezt csak elhoztam, hogy bizonyíték legyen, nem csak így rajzolgatok a táblán, és ez történt, hanem itt ez most talán 55. percben hoztam ezt a jelenetet. Ugye ott van Gabrielnél a labda, ugyanúgy, mint előzőleg. Ugyanúgy igazából ott van a játékos neki, Declan Rice, aki húzódik vissza. Megint a Liverpool ugyan Wirtz van vele, csak hát ugye Caleb-Foyrió, aki az üres ember, ott most már Dominik érkezik és sprintben, és akkor ugyanez a fehér-pirosra fölrajzoltam, hogy na ez a nagy különbség, hogy a Liverpool kiment emberig, innentől már nem volt lehetőség, és akkor jöttek fölfelé ezek a labdák, ha meg visszatérünk igazából erre, hogy elkezdte fölrúdosni Gabriel gyökeresre, vagy valakit ugye keresni kellett, de igazából semmelyik párharc itt nem jó fejjel az Arsenalnak. Se gyökeres Van Dijk, se a Konaté Martinelli. A legjobb a Kerkez Madueke, és ezt próbálták még erőltetni valamennyire, és a Kerkeznek azért ebből volt problémája, hogyha ez megtörtént, hogy oda berúgdosták mögé a labdát. Életmentésben kellett lenni. Viszont kurva jól csinált az életmentést. Tehát ez amit a Kerkez tud hozni, hogy ő soha nem fogja feladni. Tehát jön utánad vissza, végigcsinálja, agresszív. Ő is a Leslie Nielsen, a Dracula halott is élveziből, mint a Bence. Igen, abszolút. És szerintem ez viszont
tehát le a kalappal, hogy megkapta most már különben harmadik olyan meccse a Liverpoolnak, amikor az ellenfél legveszélyesebb játékos az ő oldalán van ott, és megpróbálnak arra játszani. És messze a legjobb meccse volt ez. Sőt, az első jó meccse szerintem a Igen. Liverpool mezében ez volt a Kerkeznek. De az volt tényleg a durva, hogy az Arsenal támadói közül a Noni Madueke volt a legveszélyesebb, és ennek ellenére igazából a Kerkez hibátlanul lehozta a meccset, mert hogyha a sebességből elé is került a Madueke, akkor utána utolérte, becsúszott hátulról, valahogyan folyamatosan tisztázott. Csak 6 vagy 7 tisztázása volt a Kerkeznek a meccs végére. 7 tisztázása volt, az a legtöbb különben a mezőnyben, különben 7-tel Joe Gomez áll még, aki 15 percet játszott Hát az a ugye, mérkőzésen. amikor a végén már repködtek befelé a labdák. Ott meg már az egész Liverpool életmentésben volt, hogy az előny megmaradjon. Csak ott az, a hogy a legvégén. legtöbb védekező akció az egész mezőnyből. Első Szoboszlai Dominik, második Kerkez Milos 9-9-el. A következő az 7-tel érkezik Alefolyról, és Joe Gomez ugye még, aki bejött a végén, de azért az nagyon erős szerintem, hogy képesek voltak az, hogy ugyanúgy a legtöbb szerelésük van, 2-2, Dominiknak volt még egy megelőző szerelése, és a Kerkez tényleg az, hogy 7-szer tudott tisztázni, és úgy, hogy azért ez nagyon fontos volt, mert itt volt, eldőlhetett volna az Arsenal felé, hogy egy-egyben megveri egyszer a Kerkezt, és meg tudja csinálni. Ugye egyszer volt, hogy befelé tudott húzni, de akkor is blokkolta a Kerkez azt a lövést, és így pattant ki szögletre. Ünnepelte is magát. Kellett is, hát az... Ez ilyen, imádom ezeket, az arzenálos védők szokták mindig elővezetni ezt, amikor egy ilyen blokkot úgy ünnepelnek, Hát mint hogyha a gólt az lőttek volna. mindig ezt mondja, hogy egy védő, az szeressen már védekezni. Hát az ünnepelje meg, hogyha ilyen akciót hajt végre. A Kerkez szerintem szeret Kerkez védekezni. Abszolút. védekezni, imád leradírozni ellenfeleket. Még néhány dolog ahhoz, ami a váltása volt a Liverpoolnak a második félidőben, hogy a Gravenberch konkrétan beszélt is erről, hogy Abszolút. az első félidőben volt problémájuk azzal, hogy a Calafiorit igazából senki nem tudta, hogy hogyan vegye föl. És a Calafioriban az az izgalmas, meg az a nagyon nehéz ellenfélként, hogy ő néha úgy csinál, mint hogyha egy ilyen átkötő szerepkörben lenne a felső ötös láncnak valahol. Bal összekötő. Bal összekötőben. Néha bejön hatosnak, néha kint marad a vonal mellett, néha elindul labdával, néha labda nélkül indul el, szóval elképesztő nehéz eleve ő neki a pozícióját, meg a helyezkedését érzékelni, és hogyha még ebben benne is van egy beépített dilemmája a csapatnak, hogy nem pontosan van meg, hogy kinek kell ugrania, hanem arra kell figyelni, hogy a Calafiori éppen hova helyezkedik, akkor az meg aztán még inkább problémát okoz, ez nagyon fontos volt. És még egy dolog csak alapvetően az, hogy a két csapatnak a változása, még egy dolog volt a Liverpooli labdával is változott. John McKenzie emelte ezt ki különben, most nem olyan régen, talán nem tudom, egy pár órája van ki most már a tweetje. Alapvetően is ezt akartam kiemelni. És sokszor én mondtam élőben nektek is ott, hogy miért van ilyen kurva közel a Kerkez például a Van Dijkhoz, miért marad ennyire hátul Liverpool, és szerintem ez egy kérdés, hogy narratíva vagy nem narratíva, hogy a Liverpool ugye ezzel azt akarja csinálni, hogy kicsi passzokat kell megadni, ezért kicsi a lehetőség a labdavesztésre is. Szerintem például ez egy öngyilkos taktika, mert igazából nagyon könnyű letámadni ezt. Ha ennyire közel vannak a játékosok egymással, még ha az Arsenal is sokszor ugyanúgy plusz egyet tartott hátul az Ekitikén, ők azért sokkal többet léptek már fel az első fél időben és a Gabrielnek a mozgásával. Ott is, hogy még az Arsenal nagyon gyakran kiment emberig, mi ezt az első fél időben ezt nem csináltak. Ugye az Arsenal ez úgy nézett ki, hogy a 4-4-2-es védekezés Gyökeressel és a Merinoval elől. A Merino pedig ugye a Gravenberchen helyezkedett először, folyamatosan a Van Dijk felé akarták terelni a labdát, utána Merino kiment a Van Dijkra, ez azt jelentette, hogy akkor a Declan Rice feljebb lépett egy sor a Gravenberchre, és a Gabrielnek pedig a védelem közepéről fel kellett lépnie a Wirtzre, és ezzel voltak meg emberig, ezzel tudták kikényszeríteni azt, hogy a Liverpool felrúgja a labdákat, onnantól kezdve meg a Mosquera egy-egybe párbajozhatott Ekitikével, és a Ekitike hasonló hatékonysággal dolgozott, igen, mint Gyökeres az egész mérkőzésen, tehát gyakorlatilag momentuma sem volt. De ez neki sem erőssége. Nagyon kevés párharca is volt, tehát nem is jó. Tehát a Liverpool nem is játszott rá szerintem eléggé, amennyire lehetett volna. Valamint ugye még a Salát lehetett volna jobban erőltetni, a második videó már jobban működött ez, hogy a Salah felé érkeznek az első a labdák. félben konkrétan meg se találták, de a másodikban azért, és még egy nagyon fontos volt, amit ott akartam még mondani, hogy labdával is volt különbség a Liverpoolban. Tehát, hogy igen. Jóval magasabban helyezkedett a középpálya a Liverpoolnak, és ezzel elképesztő probléma volt. Vonalak között voltak játékosok. És ez speciál nekem ennyire nyilvánvalóan élőben nem tűnt fel, hanem amikor visszanéztem, akkor vettem észre, hogy tényleg gyakorlatilag 5-10 méterrel a teljes középpályás sora magasabban volt a Liverpoolnak. Ez egész Liverpool, ugye, amit mondtam, hogy nagyon közel vannak a védők is egymáshoz, ezért a hatosnak is közel kellett lennie, mindenki volt, ez a 6 játékos, a 4 védő, meg a 2 hatos, az annyira közel volt egymáshoz, hogy bőven akár mínusz
megy be az Arzenál. És ezért volt ez a hátsó adogatás, amiről beszéltünk meg az egésznek a legelején, hogy igazából mind a két csapatot a hátsó hármas, meg a 2 aktuális középpályás legyen az a Calafiori, aki behúzódott, vagy a Szoboszlai volt, aki behúzódott, vagy csak szimplán tényleg valamelyik 2 hatosa volt a csapatnak, mert mind a 2 csapat 3-2-ben építkezett, de ez a 3-2 a teljes ellenféllánc mögött helyezkedett, ezért igazából az ellenfél be tudott tenni 10 mezőnyjátékost 5 mezőnyjátékossal szemben, és akkor próbáld meg őket megtalálni. Ez az egyik, ami nagyon látványos volt. A másik meg, hogy azzal, hogy a Grafenberg magasabbra került letámadásban is, és ő neki kellett folyamatosan fölfelé ugrálnia, azzal ezt próbáltam megfejteni a visszanézésnél, hogy vajon itt a tyúk tojás melyik volt előbb, de minden esetre a második féldőben, az első féldőben ő volt a legmélyebb Liverpool középpályás, a második féldőben meg nem ő volt már, hanem a McAllister volt, és utána általában a Curtis Jones, amikor ő már bejött, és a Grafenbergnek egyébként elképesztő ilyen kiforgásai voltak ott, amikor meg tudták őt találni a sorok között. Hát utána abból tudott csinálni, igen. Azért brutál, hogy a Grafenberg hatosként is mennyire hiányzik ennek a csapatnak, és közben, hogyha elképzelek egy ilyen szenáriót, hogy mondjuk van mögötte egy Adam Wharton, vagy egy ilyen passzer, közben egyébként ő meg mennyire sokat tud adni, akár picit magasabban is, ami az Ajaxban meg korábban volt neki a posztja. Csak hogy ez tényleg mennyire, amikor azt mondjuk, hogy rossz egy mérkőzés, mert kevés esemény van, akkor szerintem mindig az a fontos, hogy ez miért történik így, és amiket itt most főleg ti elmondtatok, az szépen levezeti, hogy ez miért volt egy ilyen mérkőzés, amit a Márk mutatott, hogy az Arsenal építkezésében a Declan Rice, akitől azt szoktuk meg, mióta az Arsenalban játszik, hogy 8-asként nagyon magasan a vonalak között helyezkedik, és max kicsit visszalép a labdáért, vagy kilép oldalra. Ez konkrétan a Merino volt a túloldalon most. És a Rice visszalépett a védősorba, ott volt előtte a Zubimendi, de hát ez azt jelentette, hogy akár 5-6 játékos vett részt az Arsenalból a támadás felépítésében. Hát és hiányzott valaki fentről. És ott volt még a David Raya is, akit be lehetett vonni a játékba, mivel ilyen sok játékos volt a labda mögött, ezért tök jól tudsz labdát játni, meg nagyon lassan el tudsz jutni a kapuig, de igazából ezzel nagy helyzetet úgy, hogy a Liverpool meg ott van egy Van Dijkkal, Konatéval, plusz egy emberrel hátul, nem tudsz kialakítani. A másik oldalon egy Grafenberg volt nagyon sokszor, aki pont ezzel ellen a néha emberi kimenő Arsenal pressing ellen megcsinálta az, hogy visszalépett a 2 belső védő közé, hogy Merino és Gyökeressel szemben, akkor létszámfölényt alakítson ki. És akkor az Arsenal azt mondta, hogy oké, akkor mi ebben a 4-4-2-es blokkban állunk, menjen ki a labda a Van Dijkhez, majd szépen oldalra szorítjuk, néha fel tudta passzolni a Van Dijk, de hát abból se alakult ki nagy helyzet. A nagy változást azt hozta el, hogy akkor a Liverpool igen, egyrészt kimentek emberig letámadni, másrészt megnövelték a távolságokat a saját játékosai között. Az, hogy a Kerkez meg a Szoboszlai hol helyezkedik az első meg a második félidőben, amikor labdát jár át a Liverpool hátulról, hát majdnem a félpályán állnak fönt, és azt a területet már nem tud levédekezni, úgyhogy hát a fedező árnyékkal majd megoldom. Az első félidőben gyakorlatilag alig lépett be középre, a második félidőben az, hogy a Gravenberg is magasan helyezkedett, ő is nagyon sokszor a pálya közepén próbálta fölvenni a labdákat, csak hogy ezek az a pici sakjátszmák. Hogy helyzetek nincsenek belőle, de hogy mennyi dologra kell reagálnia egymás miatt a két csapatnak, mert ugye a Liverpool változtatott ezen, megnövelték a távolságokat, például az, hogy a Merinónak nagyobb távolságot kelljen megtenni a Van Dijk felé, erre az Arsenal is teljesen átvariálta az egész letámadás struktúrát, a Gyökeres ment ki a Van Dijkre, a Martinelli jött be a Konatéra, és ott meg a Calafiori csinálta azt, mint Szoboszlai a másik oldalon, hogy neki viszont folyamatosan ugrania kellett a szélső hátvédre, aki a legtöbb esetben itt a Szoboszlai volt. És kiemelszem pár játékos érdemes kiemelni, például a Kerkeznek az, hogy ezzel, hogy a Gravenberg harmadik védővet ugye mehetett fölfelé, sokkal jobban áll neki, és a Liverpoolnak ez kell, hogy legyen, azt gondolom, az előrefelé menetele, mert ha nem ez lesz, akkor nagyon rosszul fog állni a Kerkeznek, a továbbra is ilyen harmadik védő, amiről már beszéltünk. A másik az pedig a Curtis Jones, akit szerintem nagyon alul értékelt játékos mindig a Liverpoolban, és van előfizetőnk is, aki tudom, hogy nagyon neheztel a Curtis Jonesra, mert mennyire alibi játékosnak tartja, de például ez a meccsen érdemes volt nézni az ő beállásán, hogy mi történik különben, amikor beáll a Liverpoolba. Konkrétan ott ugye a várható gólveszélynek van egy ilyen csártya, pont a Pitt látom, hogy ő is megkereste ott, beállt, onnantól egyszer csak a Liverpool kilő, és elkezd igazából ők irányítani a játékot, pont azért, mert a vonalak között vesz föl labdákat, konkrétan ugye a szabadrugás, amikor átveszi a labdát, az Curtis Jones faltolják le éppen, akkor Zubimendi, akkor is abból lesz a szabadrugás, ott is a vonalak között kapja meg a labdát. A másik a Van Dijk, aki valami elképesztő tanár volt labdával, főleg a másik félidőben ezek a hosszú keresztpasszok a szálának. Meg a vonalak közé felpasszolt labdát. És ez például az a felpassz is az övé volt. Tehát az, hogy vár, és
például, amit mondott a Pete, hogy a vonal között nem volt az Arzenálnak játékosa, ugye a csatársor és a védelem, és a középpályás sor között nem volt, aki oda belépjen a Arzenából. Itt most a Curtis Jones is belépett, és a másik a Wirtz is megérkezett a meccsbe különben, és elkezdett oda belépegetni, már jobban vette át a labdákat, tudott ebből néha forgatni, és azt gondolom, hogy ez, ami a Liverpoolnak egy nagyon pozitív ebből a mérkőzésből, azon kívül a Szoboszlai rúgott egy kurva nagy gólt, és ebben nyertek 3 pontot, ez nagyon fontos, lehet pontok szempontjából, de az, hogy látunk előrelépést a Liverpool játékában, még ha nem is gigantikus lépéseket teszem hozzá, ha nem az Arsenal lesz az ellenfél, hanem szembe jön egy Fulham, azért ezt máshogy le tudod bontani ilyen játékkal, mint most az Arsenal nem mutattál. De abban a maximálisan igazad van, hogy azért a labdakihozatalokkal, főleg a Kerkeznek a pozíciójával, ezt mondtuk is, hogy elég nagy problémáink voltak itt, főleg az elmúlt 2 meccsen, és igazából azért volt nagy problémánk vele, most azon túl, hogy a Kerkeznek nem annyira játszik rá az erősségeire, mert közben meg a felkészülési szezonban láttuk, hogy hogyan építkezik a Liverpool, és azt csináltak, amit most, hogy néha a Kerkez fölmegy magasan, és akkor van, hogy a jobb hátvéd behúzódik, vagy mélyen marad harmadik védőnek. Néha a Kerkez maradt harmadik védőnek, és akkor elindul fölfelé, mert volt ilyen, hogy a Dominik a szélességet tartotta, és a Salah indult befelé. Volt, hogy a Dominik belépett középpályásnak, és úgy maradt hátul a Kerkez. Különböző megoldásokat keresel, és különböző dilemmákat akarsz felajánlani az ellenfélnek, hogy ki tud hozni a labdát, és nem mindig ugyanaz legyen, úgyhogy néha még olyan játékosok kerülnek oda, akiknek nem ideális ez a pozíció. Szerintem ez hiányzott nagyon az elmúlt hetekben a Liverpoolból, ez nagyon bíztató volt ezen a meccsen, és remélhetőleg ez fog majd folytatódni, mert nagyon szüksége van ennek a csapatnak arra, hogy meglegyen ez a sokszínűsége ott is. Szerintem egy dolog, amit mindenképpen el kell mondani, hogy nagyon jók ezek a taktikai változtatások, mert mindig arra sarkalja a másik felet is, hogy valamit máshogy csinálja, mert megoldást kell találni. Csak ugye legtöbb esetben ezeket a megoldásokat az biztosítja, hogy neked milyen játékosok állnak a rendelkezésedre, és ezért szerintem a mérkőzésnek egyértelműen a kulcspillanata volt az, nem is az, hogy a Liverpool labdával mit csinált, mert volt pár szép lefordulás a vonalak között belőle, de semmi nem alakult ki belőle végül, mert az Arsenal ugyanúgy hátul megvolt, és tudtak ebből védekezni, hanem hogy labda nélkül kivetted az Arsenalból azt, hogy nekik mindig legyen egy szabad emberük. És az elmúlt években erre az Arsenalnak mindig az volt a megoldás, kapunk egy ember elleni pressinget. Rendben, nekünk van egy nagyon jó kapusunk. Ugye az egyik megoldás az volt, hogy akkor azonnal megy ki Maduakihez, ezek voltak a veszélyesebb pillanatok. A másik viszont ugye az volt például az előző 2 szezonban, hogy itt van nekünk elő Kai Havertz, akire felküldhetem a labdákat, mert ha nem is fogja megnyerni azonnal a párharcot, de olyan szinten zavarja meg a védőt, hogy az nem tud neked tisztán felszabadítani, és onnantól kezdve a második labdák begyűjtésére nagyon jó esélyünk van. Most ezen a mérkőzésen az Arsenalnak ilyen opció nem állt rendelkezésére. Hogyha a gyökeres az Arsenal csatára, és kimész elnök emberig, a hosszú labdák opcióját az gyakorlatilag kiveheted a megoldások közül, mert a gyökeres ezekben a játékszituációban egyszerűen nem jó játékos. Nem az, hogy kicsit gyenge, hanem teljesen használhatatlan benne. Nem fog neked a Virgil van Dijk mellett párharcot nyerni. Mellett nehéz is, mert nagyon kevés, mellett. De egy Havertzel látjuk, hogy egy Konatéval, nem tudom, tavaly volt az a mérkőzés, 2 évvel ezelőtt, amikor a Konatét szinte alázta ezekben a párharcokban, lefordultról, lepattantról, mert neki egyszerűen ilyen a játéka, ilyen a felépítése. Jól érzi ezeket a párharcokat, a gyökeres meg tényleg így nagyon sokszor így hőlundozik, hogy beül a védőnek az ölébe, aki meg fölé tornyosol, és elfejel a labdákat, és megy vissza, és azonnal támadhat az ellenfél. Ugye ezt vettem elő, hogy mondtam, hogy a mérkőzés egészét nézve az Arsenal arányaiban többet birtokolta a labdát az ellenfélnek a védőharmadában, mint a Liverpool tette ezt fordítva. Na de ez azért van így, mert az első fél időben ez valóban így volt az Arsenalnál, mert mindig megvolt a szabad ember, akit megjátsza, lassan előre tudtak menni. Kimentem pedig a Liverpool, onnantól kezdve gyakorlatilag az Arsenalnak nem volt labdabirtoklása a Liverpoolnak a védőharmadában, mert nem tudták kihozni a labdát, és nem volt olyan játékos, akivel ezeket a nyomásokat így kicsit semlegesíteni tudtad volna. Persze attól a pillanattól kezdve, hogy a Szoboszlai belőtte azt a baromi nagy szabadrúgás gólt, onnantól kezdve meg a Liverpool áll teljesen vissza, és onnantól megint az Arsenal birtokolt a labdát, de hát ez már a game state. Igen. Onnantól az előnyt főleg a 85. perceit már elengedett. Az teljesen mindegy, onnantól kezdve egy ilyen mérkőzésen te azt az egy gólos előnyet meg kell, hogy őrizzed, és hát azért látszik, hogy a gyökeres jelen pillanatban, amiről ugye beszéltünk már az előző szezonban, amiről én is beszéltem a Single League-ben, és azért egy nagyon limitált játékszituációkban tud az Arsenalnak hasznára lennie. És nekem az a nagyon nagy bajom ezzel,
hogy a Gyökeresnek akkor lesz területe, hogy induljon labda nélkül, amikor nagyobb csapatok ellen játszik. Csak azok meg jó védőik vannak. Csak azok meg túl jó játékosok, és igazából ellenük meg, hogyha föl kell rá küldeni a labdát, mert éppen nem tudja hátulról kihozni az Arsenal a labdát, akkor meg arra a Gyökeres teljesen alkalmatlan, mint ahogy látszódik. Tehát valójában, amikor azt gondolnánk, hogy a Gyökeres valami extrát tudna nyújtani az ő legnagyobb erősségeivel az Arsenalnak, azok nem azok a meccsek, ahol valószínűleg neki a csapatjáték miatt pályán kéne lennie. Simpson Pusey az ellenfél belső védője, mint ugye a Manchester City-ben az ominózus Mester 3-as mérkőzésen, ahol ugye 2-11-es volt. És ugye a másik meg ugye ez, amikor pont a Pete beszéd a Szinglikbe is erről, hogy rengeteg gólt szerzett az alsóházi csapatok ellen Portugáliában is, és ami egészen elképesztő ilyen gól per perc számokat hozott, ami nagyon jól néz ki, de a fizikalitásot úgy nézett ki, mint ő a gyorsabb és az erősebb csatár. Itt most ezekre a meccseken úgy néz ki, hogy ő a gyengébb és a lassabb csatár alapvetően, mint a védő, aki szemben van. Premier League-ben nincsen annyi időd, hogy te elérd a végsebességedet. A Konaté mellett ezt nem fogod tudni megcsinálni. A Van Dijk mellett ezt nem fogod tudni megcsinálni. A Konatéval volt egy rendkívül kellemetlen futóverseny a Gyökeresnek, amikor konkrétan betették elé a labdát, még volt is talán egy méternyi előnye, és esélye nem volt, hogy elé kerüljön, és bármit csináljon abból. Az nem néz ki jól, ami viszont szerintem kiemelendő még a McAllister, aki, hogyha a Liverpoolnak van Achilleszíne, az a pálya közepe, és a McAllister láthatóan nem volt egészséges ezen a mérkőzésen, és ha továbbra is ilyen beinjekciózva, nem tudom, így játszik, és ilyen állapotban van, mint ahogy most van, láthatóan nem is bír 90 percet, az nagyon nagy baj lesz. Mert a Curtis Jones be tud lépni ezekre a meccsekre, nincs ezekkor baj, csak az a baj, hogy ezen nincs több játékos. A másik pedig az, hogy azért ez a meccs azért működött így, mert a Dominik volt a jobboldali védő. Ha nem ő van, hanem a Frimpong vagy a Bradley, hogy itt pontosan hogy alakulnak ki itt ezek a játékdinamikák, azért kurva nagy kérdés őszintén. Persze föl lehet küldeni a Frimpongot, és akkor Salah jön befelé, és akkor Gravenberch visszahúzódik, csak akkor ki a másik hatos a Gravenberch mellett? Oda kihúzódik be. Tehát mi lesz? Szoboszlai. Hát ez itt a nagy kérdés, szerintem, hogy ebben mit fog csinálni a Liverpool. Persze mindjárt beszélgetünk az Isaac transfer, hogy fog felállni a Liverpool, szóval azért vannak kérdések, hiszen jó irányba indult a Liverpool, és ez lesz az, ami szerintem ez az alap, amit meg kell tartania, hogy ez a padló, és akkor ebből kell majd építkezni azokkal az extrákkal, amik egyelőre még nem jöttek. Például egy ilyen meccsen egy Wirtz nem tudott még annyira élni, Ekitike nem tudott abszolút élni egy ilyen meccsen, Salát nem láttuk azért úgy, hogy mit tud hozni. A Liverpool nagyon sokat tartalék, az Arsenalban azért nem volt tartalék, mert ezek a játékosok sérültek, akikben van a plusz bennük. Plusz ugye Eberecsi ezzel, aki csereként beállva azért egy kicsit veszélyesebb tudott lenni, mint például Gabriel Martinelli, ugye ez is változhat a következő hetekben. És azok az átmenetek, amiket itt próbálni, ha csinál az Arsenal, az egyre kibaszható rosszul áll nekik. Tehát, hogy ez valami egészen szürreálisan rosszul néz ki. Megint nincsen meg a játékosok. Az összes támadósor a fogalma nincsen, hogy ki, hol, kivel van éppen pályán. Tehát a Gabriel Martinelli egyelőre még a Gyökeressel, meg a Maduekével sokat nem volt a pályán, és fogalmuk nincsen, hogy ki mit szeretne csinálni. Közben a labdát nézem, közben rohan előrefelé. Az nem segít. Hát ugye ez ezének meg pont ez a legnagyobb erősség, hogy futás közben ki tudja választani azt a paszt a beinduló játékosok felé. Akarunk még esetleg egy pár gondolatot elmondani itt a Szoboszlai kapcsán, hogy itt gyakorlatilag a második mérkőzésen választják meg a meccsemberének, úgyhogy jobb hátvédet játszott. Ugye nyilván a Bencének is elmondta, hogy hát ő ott játszik, ahol mondják, és addig játszik jobb hátvédet, amíg szükség van rá, de hát nyilván az Arne Slot is tudja, hogy ő középpályás, és viccelődtünk a múlt héten is azzal a Newcastle meccs kapcsán, hogy hát ugye butának is elég lenni, hogyha jobb hátvédet játszol, itt a Mateusz Nunes Guardiola példából kiindulva, miközben láttuk ezen a mérkőzésen, és hogy akár játékolvasásban, akár hogy labdával milyen pozíciókat veszel föl. És hogy a második fél időben az már a Dominiknak szerintem alapvetően is jobban tetszett, hogy megint neki előre felé kellett védekeznie, nem az, hogy egy szélső engem visszaszorít és pozíciót tartok, és az ilyen átíveléseket kell nekem elfejelgetni, hogy megy ki a labda a Calafiorihoz, és nekem azonnal rá kell robbanni. Ez már jobb hátvédként is inkább az a típusú játék, ami a Szoboszlai Dominiknak sokkal jobban áll. Pont azt beszéltük szerintem a meccs alatt is, és én ezt közben is így gondoltam, hogy ha nincsen ez a gól, akkor is a Szoboszlai Dominikot mondtam volna a meccs emberének, mert elképesztő, hát hogy ő is a Calafiori volt szerintem. És szerintem ez amúgy nagyon árulkodó is, és pont erre még akartam visszakötni, hogy a Calafiorinak a beindulásairól arról már megemlékeztünk, de a Dominiknak is elképesztőek voltak. Ki is szedte valamelyik
csatorna, és meg volt rajzolva, hogy volt neki egy ilyen 200 méteres sprintfutása, amikor jobb hátvédként egy ilyen lerohanásra beír a 16-osnak a közepére, izomból labda nélkül, és utoléri a támadását a Liverpoolnak, majd amikor elveszíti a csapat a labdát, akkor utána visszafut a túloldalra, és ugyan más tisztáz, de hogyha esetleg ő nem tudott volna tisztázni, akkor már Dominik jött volna vissza ott izomból menteni még arra a szituációra. Hát már csak önmagában fizikailag is lenyűgöző az, hogy valaki hogy tud ennyire intenzíven, ennyire hosszú távon futni, és közben meg nyilván egyébként benne volt a lábában a meccs végére 11 kilométer, vagy és valami ilyesmi. Rúgott egy ilyen gólt rá. És még rúgott is egy ilyen gólt rá. Az, hogy ő tényleg a játékolvasásra, meg a játékintelligenciája, sokszor volt, hogy ő belépett és kvázi irányítóként funkcionált, volt, hogy a Szalával kombináltak a szélen, szóval én nem szeretném, hogy ő neki jobb hátvédként legyen a jövője, és nem is lesz ott a Liverpoolban. Mint hogyha az egy ilyen degradáló dolog lenne, hogy valakinek jobb hátvédet kell játszani. Nem a jobb hátvédséggel van összességében csak a baj, csak egyszerűen azt gondolom, hogy jobb, hogyha ő többször tud a kapuhoz közel lenni. Hát és a ez pályacentrumában tudja fölvenni a labdát. Yeah. Jobb hátvédként nem teljesen adott. Ha folyamatosan befelé húzódó jobb hátvéd lenne, nem lenne baj belőle alapvetően. Teszem hozzá, azért én is lenyűgöző volt a Dominikat látni a élőben, amit csinált, de azért, amikor a feje fölött átívelik a labdákat, az nem áll jól neki, mert nem ehhez van szokva egyszerűen, hogy ez hát történik. Ez, amiről beszéltünk, amit a Pete is mondott, hogy igazából, amikor előre kell védekezni, abban nagyon kevés játékos van a Premier League-ben is, meg világszinten is nála jobb, de azért, amikor ő neki passzívan kell visszavédekezni, és mint a Van Dijknek várnia kell, meg kikényszeríteni, hogy mit csinálnak az ellenfeleket, abban azért annyira nem természetesen van. És megoldotta maximálisan, tehát hogy ennél jobban nem lehet ezt megoldani, viszont nekem a másik pedig az, hogy én azért vagyok kurvára büszke, hogy ott van a Dominik, és így játszik, mert ugye Magyarországon két dolog szokott lenni. Egy Dominikra egyrészt van egy ilyen kép, hogy kurvára nagy képű, és ilyen milyen néző, és különben tényleg, hogyha vannak nyilatkozatok a Dominiknak, és vannak megnyilvánulásai, ami alapvetően tényleg egy elképesztő, akár már arroganciát hoz magával. Ez azért van, mert a világ legmagasabb szintjén játszik, ott különben minden játékos elég arrogáns, érdemes az Alexander Isáknak mondjuk a bemutatkozó videóját megnézni. Az nekem is kicsit sok volt. Ő hisz magában. Tehát nem kell elküldeni a kenyérért. Nem a Dominiktól fog önbizalmat kérni kölcsönben. Tehát meg vagyunk szerintem ott. De a Dominik benne van abszolút. De az, aki elmegy oda, és ilyen melót tesz bele ezekbe a meccsekbe, úgyhogy itt most nem neki kell a színes ceruzon lennie sokszor, pedig a válogatott pedig ezért látjuk sokszor, hogy neki azt kell beletennie, hanem a kurva sok melót és azt a hihetetlen mennyiségű futómennyiséget, és ezt ő beleteszi, és mellette képes hozni azokat a pluszokat, amiket tud hozni. Én ezzel vagyok büszke, hogy itt van egy magyar játékos, akit az úgy ismerjük, hogy technikailag hihetetlen képzett, mennyire jó játékos, de mellette a melót is belepakolja, mert én úgy ismertem meg Magyarország focistáit, mint felnőve fiatal ember, hogy vagy az egyik, vagy a másikunk van. Tehát az egyiket tudják, akkor abban van faszák, a másikban meg hát úgy... Vagy föltúró, vagy varázsló. Igen, és akkor De a Szoboszlai meg a Kerkez is egyszerre mind a kettőt. Hát a Dominik azért még nagyobb varázsló, azért tegyük hozzá a Kerkezhez képest. De igen, de abszolút, tehát hogy a Kerkeznek továbbra is nagyon dominál az a része, hogy mennyire nagy föltúró alapvetően, és abban a világ egyik legjobbja. A technikai meg ott van az a szinten, hogy tud játszani a legmagasabb szinten. A Dominik pedig kiemelkedő mind a kettőben. Nekem ezért rohadt nagy büszkeség, hogy ott van, és így játszik a Liverpoolban. És amikor mondtam, hogy nem fog kevesebb játékpercet játszani a Liverpoolban, mint a tavalyi szezonban, azért, mert ilyen játékos. Igen. Az ilyen játékos nem tud kihagyni a csapatból, és a Slot is ennek mániákusa az, hogy dolgozzunk sokat labda ellen, nyerjünk pár harcokat, legyünk ott, küzdjünk még, hát a Dominik az pontosan a játékos. Pont emiatt az a nyerjünk pár harcokat, küzdjünk sokat, meg kontrolláljuk a meccset, az Arteta meg a Slot ezen a mérkőzésen azért a pókember mémet azt így nagyon szépen el tudta volna egymással játszani, és akkor egy nagy kanyart éve, nem tudom, Bence, még a Dominikhoz, ha szeretnél, akkor mindenképpen. Szerettem volna csak, hogy nagyon más típusú játékosok, akár a felépítésük, még az is, hogy pontosan hol játszanak a pályán, de a Bernardo Silva például a Manchester Cityben szerintem néha azért volt nagyon alulértékelt játékos, mert nagyon sok olyan apró, láthatatlan dolgot tett bele a csapatjátékba, amitől az egész működőképes volt. És ő is játszott mindent, ahova betette a Guardiola. Bal hátvédként is volt, hatosként, 8-asként, 10-esként, hamis 9-esként, szélsőként is, és a Bernardo Silvában az volt mindig is az elképesztő extra, hogy az, amiben ő jó, abban konzisztensen, akárhova teszed a pályán, mindig, minden egyes mérkőzésen hoz egy elképesztő magas minimum szintet, és a Szoboszlai Dominikben is ez a brutális, hogy őt bárhova teszed a pályán, abban, amiben ő jó, abban egy elképesztő magas konzisztens szintet hoz, akkor is, hogyha jobb hátvéd, és akkor is, hogyha középpályás.
Na, akkor a nagykört bezárva, vissza a nagy narratívákhoz, és utána megyünk tovább a második témánkra, hogy nagyot ment most Sky-on volt egy ilyen grafika, amit a Twitteren felkaptak, hogy az Arsenal jelen pillanatban az utolsó előtti az akcióból elért XG-t tekintve, és hogy ez mennyire fisfos, és hogy néz ez ki. Hát ugye az Old Traffordon és az Anfielden játszottak mérkőzéseket, úgyhogy az utóbbin néhány fontos játékos nem játszott, csak azért akarom ezt elmondani, hogy 3 mérkőzés után, ahol az ellenfelek minősége, hogy hol játszod ezeket a mérkőzéseket, hogy milyen játékosok állnak a rendelkezésedre, hogy mi a mérkőzésnek az aktuális állása. Igen, oda most már ide győzni járnak a csapatok. Hogy ez mennyire mindent befolyásol, a Liverpoolnak az XG differenciája, a 100%-os Liverpoolnak az jelenleg a 10. az egész bajnokságban. Összesítésben elért XG-t tekintve pedig a Liverpool az konkrétan jelen pillanatban alsóházi csapat. Ugye az elmúlt 2 mérkőzésen a Newcastle és az Arsenal ellen, hogy összesen az egyest így éppen csak karcolgatják. Tehát ezért nincs értelme ilyen kis mintán ezeket a számokat megnézni, majd hogyha nem tudom, az Arsenalnál a 11. vagy a 15. forduló körül is még ugyanígy állnak, hogy nem tudom, csak a Sunderland teljesít náluk rosszabbok, majd el lehet kezdeni aggódni, meg a Liverpool se lesz valószínűleg 100%-os 15 forduló után, hogyha az XG differenciájuk mindig csak biztos, a 10. legjobb lesz, de egyik sem így lesz. Igen, szinte biztos vagyok benne, hogy egyik sem így lesz, de hát hogyha így lesz, akkor majd azt is meg fogjuk magyarázni, hogy az miért történt így, ahogy azt is meg fogjuk magyarázni itt a második témánkban, hogy mi történik itt a csatárokkal, akik csapatot váltottak a deadline day-en, mert hogy Liverpool leigazolta Isakot, a helyére pedig a Newcastle leigazolta Vissát, illetve Voltemádét rengeteg pénzzel, de ezt a témát már csak az előfizetőink számára fejtjük ki. Ez volt a Premier League rövidebb, ingyenes verziója. Ha szeretnéd a teljes beszélgetést meghallgatni, akkor a premierleague.hu weboldalon tudsz előfizetni a tartalmainkra. Ki kell rúgni Guardiolát. Nem. Vagy de? Elhangzott ez? Nem tudom. De legalábbis keressük a Gandalfját, hogy kiűzze belőle a gonosz szellemet. Vannak nagyon új elképzelések a Manchester City-nál, amik nem biztos, hogy úgy működnek, ahogy jelenleg még ezt elképzelték ott Pepin Leinders-el, aki valószínűleg ennek nagyon sok mindenben az ötletgazdája. Az, hogy ki a Donnarumma igazolásnak az ötletgazdája, azt szerintem kurva gyorsan el kéne zavarni ettől a klubtól, mert abban semmiféle pozitívumot nem tudunk felfedezni, maximum egy nagyon picikét, de hogyha ennek a bővebb kifejtésére kíváncsiak vagytok, akkor a premierleague.hu-n tudtok előfizetni ennek a műsornak a teljes egészére is, már csak azért is, mert itt a Liverpool-Newcastle csatárdominót, meg annak a részleteit is átbeszéltük, de ezen a héten még lesz Európa League adásunk is, ahol szintén itt a Serie A, La Liga, Bundesliga legfontosabb igazolásait elemezzük majd itt az utolsó napokból, utolsó hétből, illetve csütörtökön, mert hogy válogatott szünet van, és így ezen a héten nem lesz Pre-Europa League. Jövünk itt a Premier League Deadline Day utolsó hétnek a legfontosabb, legérdekesebb átigazolásának elemzésére is, szóval még rengeteg tartalommal jelentkezünk ezen a héten. Reméljük, hogy ezt a mait is élveztétek, úgyhogy most már nem maradt más hátra, mint hogy elmondjam, a műsor figyelemmel követése közben ne felejtsétek el, nekünk az a jó, hogyha egy csapat nem jó, tovább. Ne használjátok a bejáratot kijáratként. Illetve minden játékos, rendszerjátékos. Köszönjük, hogy itt voltatok, őrizzétek meg jó szokásotokat az idők végezetéig. Pá, pá. Hello!